Köszöntök mindenkit, aki velünk tart ezúttal is. Ma aktuális témával foglalkozunk. Mielőtt ebbe belekezdünk, örömmel értesítem mindazokat, akik rendszeres követőink, mert teszem azt, egyetértenek téma és vendégválasztásainkkal, hogy a múlt hét elején elértük a 300 000 követőt, kevesebb, mint másfél év alatt. Köszönöm szépen stábunk minden tagja nevében azoknak, akik idáig is feliratkoztak, és biztatom azokat, akik mostanáig ezt elmulasztották, hogy a YouTube-on a képmező alatt jobbra szíveskedjenek egyet kattintani a piros feliratkozás gombra, és ne felejtsék el az ott található csengő ikonra is egyet klikkelni, mert így nem csak feliratkoztak, de minden alkalommal jelzést is kapnak, amikor új tartalom kerül fel a csatornánkra. Mai beszélgetésünk tárgya ismét a háború. Erkölcsileg semmiféle felhatalmazásunk nincs kívülállóként azt mondani az ukránoknak, hogy ha ők szabad akaratukból, nem kényszer hatására folytatják ezt a háborút, hogy fejezzék be. Csak arra hivatkozni, hogy az energiaárak azok az egekbe emelkedtek, ami egyébként nem is feltétlenül és közvetlenül a háború következménye, vagy bármi másra hivatkozva nincs erkölcsi felhatalmazásunk ilyet mondani. Ez az ukránok ügye, megtámadott áldozatállamról van szó, akit amilyen módon csak lehet, segíteni kell. Ebben a mai podcastben elsősorban azokról a szankciókról beszélgetünk, amelyekkel az Európai Unió próbálja meggyengíteni az agresszor Oroszországot, és amelyekről a magyar kormányfő Orbán Viktor kitartóan azt állítja, jobban fájnak nekünk, európaiaknak, mint Putyinnak. Azt nem mondom, hogy Putyinnak és az oroszoknak, hiszen Oroszországot ez idő szerint egy olyan hatalom uralja, amely a lakosságot tévés rémhírekkel, félelemkeltő intézkedésekkel tartja féken és rettegésben. Ebből, ahogy az elmúlt 12 évben látni lehet, maga Orbán is sokat tanult. Tudom, ez most itt rögtön az elején részemről egy olyan kijelentés volt, amelyet néhány nézőnk szokott rossz néven venni. Ők azok, akik úgy gondolják, hogy egy beszélgetés vezetőjének, riporterének nem szabad vélemény nyilvánítania, csak kérdeznie kell, méghozzá objektíven és pártatlanul. Nekik mondom, rosszul tudják, ugyanis a podcast szigorúan szubjektív műfaj. A podcastek kitalálói, készítői azért készítenek épp podcasteket, mert mondandójuk van a világról, és ezt nyilvánosan is szeretnék képviselni. Ellenkező esetben valamelyik televízióban vagy rádióban ülnének, és szabályos interjúkat készítenének. Azonban a hagyományos interjúval szemben a podcast készítői és vendégei egyenrangúak abban a tekintetben legalábbis, hogy vannak saját gondolataik, mindkettőjüknek van határozott véleménye az adott témáról. Természetesen szakértelemben, ismeretanyagban különbözhetnek egymástól, de a tények, folyamatok megítéléséhez egyaránt joga van mindkét félnek, a kérdezőnek és a kérdezettnek egyaránt. Ettől izgalmas ez a műfaj, hiszen nem csak ismereteket, értelmezéseket közöl, hanem a nézők azt is eldönthetik, melyik vélemény áll közelebb hozzájuk, a podcast készítőjé vagy a vendégéjé. Akik tehát azt várják tőlem, hogy legyek pártatlan és objektív, azoknak azt javaslom, hallgassanak rádiót, vagy nézzenek televíziót. Persze csak miután eldöntötték, hogy szerintük például a Magyar Állami Rádió és Állami Televízió műsorvezetőinek, riportereinek kérdezési módszere megfelele a pártatlanság és az objektivitás követelményeinek, és azt érvényesebbnek tartják-e, mint az én hangsúlyozottan szubjektív hangvételű podcastemet. És akkor vissza a mai témánkhoz. Elsősorban tehát a szankciókról és a magyar szankcióellenes politikáról, de az orosz-ukrán háború meg annyi aktuális fejleményéről, azok hátteréről és következményeiről is szó lesz a mai beszélgetésben, amelynek vendége állandó Oroszország szakértőnk, Eszbíró Zoltán történész. Ha önök figyelemmel kísérik a háborús eseményeket, tudják, hogy Magyarországon szerencsére sok kiváló szakértője van ennek a témának, de én, ha tehetem, mindig Eszbíró Zoltán mellett teszem le a voksomat, mert úgy gondolom, hogy önök több százezren, esetenként 1 vagy 2 millióan megérdemlik a legjobb, legalaposabb tájékoztatást. A beszélgetésünk legelején arra a kérdésre kell röviden válaszolnod, hogy te személy szerint annyi tudással, amennyivel rendelkezel, tartasz-e a világháború kirobbanásától, mit felelsz? Nagyon valószínűtlennek gondolom. És
És ezt teljes meggyőződéssel mondod? Reménykedve, de meggyőződéssel. Ugye a vendégek bemutatását életrajzzal szoktuk kezdeni, de hát a te esetedben nyilván csak az új nézők kedvéért mondok egy rövid kivonatot az életrajzodból, mert harmadszor vagy negyedszer vagy itt nálunk? Harmadszor. Jó, tehát Eszbíró Zoltán. Szegeden született 1959-ben, 62 éves, apja jogász volt, anyja adminisztrátorként dolgozott, 82-ben végzett filozófia-esztétika szakon a Leningrádi Állami Egyetemen, jelenleg a Budapesti Corvinus Egyetem nemzetközi kapcsolatok tanszékén dolgozik, de 2004 és 2018 között a Magyar Tudományos Akadémia Történettudományi Intézetének volt a munkatársa. Felesége televíziós szerkesztő. 24 éves fia Londonban végzett politológia, szociológia, Kelet-Európa tanulmányok szakon. 2009-ben megkapta a Magyar Érdemrend lovagkeresztje kitüntetést, 2012-ben pedig a Civil Becsületrendet. Az utóbbi években 2 könyve jelent meg, 2017-ben az Elmaradt alkotmányozás, Oroszország a 19. század második felében című kötete, 2019-ben pedig a Putyin Oroszországa című könyve, most írja Putyin háborúja című könyvét. Ugye akkor minden így nagyjából rendben van. Igen, talán annyit tennék hozzá, hogy tavaly, amikor először beszéltünk, voltam 72, most már 63 vagyok. Ez mindig egyébként a nézők, hallgatók, hogy képtelen vagyok kiszámítani, hogy ki hány év. 63? Te is maradjál egy év alatt egy éve? Igen, elég élnemítélhető módon, igen. Jó, akkor már csak új támogatónk jelentkezik be 5 másodpercben, és aztán elkezdjük a beszélgetést. OTP Travel, mert biztosan utazik. Elkezdjük Eszbíró Zoltán történésszel, mégpedig ott, ahol legutóbb, valamikor tavasszal abba hagytuk, miután Oroszország ugye agresszív módon lerohanta Ukrajnát. Van egy háború, amelyet a 17 millió négyzetkilométert birtokló, 144 millió lakossal rendelkező, és persze atomfegyverekkel is rendelkező nagyhatalom indított, egy 3-szor kisebb, közel negyed annyi lakossal rendelkező szomszédos ország ellen. Ez a háború tudjuk, hiszen Putyin ezzel kezdte, nem csak terület és nyersanyagszerzésre irányul, hanem az egykori szovjet birodalom visszaállítására, amelynek része lett volna a szovjet csatós államok, köztük Magyarország kiléptetése a NATO szövetségi rendszeréből, és nem utolsó sorban Európa meggyengítése. Az Európai Uniós tagországok válasza Ukrajna fegyveres lerohanására ezúttal az erőteljes szankciós politika volt. Első kérdésem, hogy szerinted mi más lehetett volna Európa válasza erre? Némán tudomásul veszi az Európai Unió az orosz agressziót, és hatástalan megoldásokat választ, mint 2014-15-ben a Minszki egyezményekkel, amelyeket egyik fél sem tudott vagy nem akart betartani, vagy az Európai Unió beszáll aktívan a háborúba, ami ez esetben szerintem világháborút jelentett volna, vagy a harmadik lehetőség, az Európai Unió minden erővel segíti Ukrajnát, egyben megpróbálja kihúzni az agresszor lábai alól a talajt, azaz az erőforrásait. Hát nem kétséges, hogy ez a harmadik megoldás kínálkozott szerintem egyedül. A 21. században szó nélkül hagyni, következmények nélkül hagyni, hogy egy ország agressziót követel egy szuverén állammal szemben nem lehet, tehát az a fajta ajánlat, hogy tárgyaljunk, és az agresszort hagyjuk abban a győzelmi tudatban és területszerzésben, ameddig eljutott, az szerintem teljes egészében elfogadhatatlan, és hogyha a kollektív nyugat, amiben nem csak az Európai Unió, hanem az Egyesült Államok és számos más ország is beletartozik, Kanadától Japánig, úgy tett volna, hogy hát ennek nincs semmiféle következménye, akkor végső soron az identitását adta volna föl. Hiszen egy olyan rend ellen irányul ez az agresszió, amely mindez idáig arra törekedett, hogy senki ne fenyegessen erőszakkal, senki ne alkalmazzon erőszakot, és az aláírt szerződéseket mindenki tartsa be. Oroszország ezeket rúgta fel. Ha ezt szó nélkül hagyja Európa, a kollektív nyugat, akkor azt a rendet hagyja felbomlani, aminek felépítésén dolgozott a második világháború óta. De akkor kérlek, azt mondd meg nekem, hogy mit jelent a helyzet ismeretében a magyar kormány állandó követelése, amely a béke helyreállítására irányul. A béke ugye kompromisszumokon alapul, különben béke diktátumnak nevezik, mint aminek a sokat kárhoztatott trianoni békeszerződést is tartják, amelyben a háborús károkozónak minősített Magyarország elveszítette területe 2/3 és lakosságának a felét. Hogyan lehetne ma, hangsúlyozom, a háború mai állása mellett békét teremteni, amely
megtámadott és a támadó között. Lehetne más útja a békekötésnek, mint hogy Ukrajna feltétel nélkül elismeri a fegyveres erőszakkal elrabolt területi veszteségeit, és azt, hogy Oroszországnak joga volt a földdel egyenlővé tenni országa egy részét. Én teljesen megértem az ukrán álláspontot. Az ukrán álláspont nagyon következetes a háború kitörésétől. Ők azt mondják, hogy a február 24-e előtti állapotot akarják reparálni, helyreállítani, tehát addig harcolnak, amíg nem sikerül kiűzni azokról a területekről Oroszországot, az orosz erőket, amit február 24-e után megszereztek. Ehhez képest az orosz álláspont egy mozgó célpont, mindig változik, hogy éppen mit tekintenek, vagy miről beszélnek célként, úgyhogy nagyon nehéz definiálni. Ami pedig a magyar kormány béketeremtését illeti, hát én azt gondolom, hogy ezt az ukránokra kellene bízni. Ha az ukránok úgy látják, hogy képesek és készek harcolni mindazon áldozat mellett, amit mindez idáig elszenvedtek, akkor szerintem a külvilágnak egyetlen kötelessége van a megtámadott felet segíteni, nagyon kiterjedt módon, politikai eszközökkel, gazdasági eszközökkel, haditechnikai eszközökkel. A nyugat és ezen belül a NATO nyilvánvalóan arra figyel, hogy közvetlen konfliktusba, katonai konfliktusba ne keveredjék Oroszországgal, bár azt azért hozzátenném, hogy az ENSZ alapokmánya felhatalmaz minden olyan országot, amelyet agresszió ér, hogy más országok segítségért forduljon, beleértve a közvetlen katonai segítséget. Tehát teljesen legitim, amit Ukrajna tesz, mint megtámadott ország. Az más kérdés, hogy a nyugat tudva, hogy nukleáris arzenálral nem jelentéktelen rendelkezik Oroszország, kerüli az eszkalációt, de minden más módon, politikailag, diplomáciailag, gazdaságilag, haditechnikailag, hírszerzésben segíti. És szerintem ez a kötelessége a saját identitása védelme miatt is. De azt mondod, hogy ezt egy ENSZ alapokmány, egy ENSZ jogszabály rögzíti is? Abszolút mértékben. Tehát az ENSZ alapító okiratában benne van, hogyha agresszió ér egy országot, akkor ez az ország nyugodtan fordulhat segítségért más országok felé, beleértve azt a kérést is, amely közvetlen katonai segítségnyújtást jelent. Ebben az esetben, miután tudjuk, hogy Oroszország milyen katonai és milyen nukleáris hatalom, nyilván a nyugat ezt a lehetőséget nem kínálja föl, de minden másfajta lehetőséggel segíti a megtámadott Ukrajnát. Azt hogyan lehet minősíteni, hogy a magyar kormány és a teljes propagandája olyasmit követel, amit a saját országa történetében, például Trianon esetében gyásznapnak minősít? Kétségbe vagyok esve, hogy ezt komolyan merik gondolni, hogy egy másik ország nevében, egy másik ország, amelyik az orosz agresszió következtében területének 1/4 elveszíti, 125 000 négyzetkilométer. Tehát amikor a legnagyobb kiterjedésű volt az orosz agresszió, tehát augusztus-szeptember előtt, mikor fordulat következik be a frontokon, szóval, hogy 125 000 négyzetkilométert, nem sokkal több mint 600 000-ből elveszítsen, és erre rábólítson, és elfogadja, szóval milyen jogon beszélünk mi a partvonalról. Beszél a magyar kormányfő. Igen, pontosabban így, mert én nem így beszélek, és azt hiszem nagyon sok magyar átérzi az ukránok fájdalmát és elképzelését. Szóval miért gondolja a magyar kormányfő, hogy az ukránoknak is úgy kellene gondolkodnia, mint neki? Ők ráadásul, hogyha ukrán megnyilatkozásokat olvas az ember, akkor gyakran találkozik azzal, hogy nem csak egyszerűen a területüket védik, és az elveszett területeiket akarják visszaszerezni, hanem ukránságukat védik. Tudniillik, orosz oldalon, beleértve egyébként Putyint, aki tavaly nyáron egy hosszú dolgozatban kifejtette, hogy ukránok pedig nincsenek is, és hát státuszférfiak, komoly pozícióban lévő orosz politikusok, és hát a propagandagépezet kulcsalakjai nem egy alkalommal fejtették ki, hogy hát Ukrajna szuverenitása, az ukrán független állam, és egyáltalán az, hogy ukrán, az nem is létezik, és megsemmisítendő. A megsemmisítendő alatt nem azt kell érteni, hogy az ukránokat, mint olyanokat megsemmisítenék, de ukránságukban semmisítenék meg. És hát látjuk azokon a területeken, amit elfoglaltak az oroszok, hogy hát ukrán nyelvű oktatás nincs, azonnal orosz nyelvű könyvekből, orosz nézőpontból történik a történelem, az irodalom és minden másnak az oktatása. Tehát az ukránok nem egyszerűen a területüket védik, hanem azt a jogukat védik, hogy ukránok lehessenek.
Arról nem is beszélve, hogyha egyszer az Európai Unió, illetve a nemzetközi közösség elismeri, hogy egy országnak joga van fegyverrel területet, lakosságot rabolni egy másik országtól, ezzel az egész nemzetközi jogrend alapjait semmisítené meg, és elismerni, hogy a háború az nem más, mint legitim eszköz bármilyen nagyhatalmi törekvéshez. A háború ugye az a képesség, hogy melyik ország tud több embert legyilkolni, több falut, illetve várost földig rombolni. De épp ésszel ilyesmit egyetlen kormány sem követelhet, ha tényleg a saját népe biztonságát tartja szem előtt, mert ha kicsit is ezt tovább gondoljuk, ez a háborúk korát, a háborúk sorozatát hozná el. Így van. Hát fordított esetben mit szólna a magyar kormányfő, ha bennünket egy agresszor lerabolna, megtámadna, és aztán azt mondaná egy harmadik ország, hogy kössetek békét, legyetek szívesek. Hát Orbán Viktor vérmérsékletét ismerve, ez biztos, hogy nem így történik. Hát pontosan így van, és azt gondolom, hogy erkölcsileg semmiféle felhatalmazásunk nincs kívülállóként azt mondani az ukránoknak, hogy ha ők szabad akaratukból, nem kényszer hatására folytatják ezt a háborút, hogy fejezzék be. Csak arra hivatkozni, hogy az energiaárak azok az egekbe emelkedtek, ami egyébként nem is feltétlenül és közvetlenül a háború következménye, vagy bármi másra hivatkozva nincs erkölcsi felhatalmazásunk ilyet mondani. Ez az ukránok ügye, megtámadott áldozatállamról van szó, akit amilyen módon csak lehet, segíteni kell. Azok, akik kirobbantották és végigharcolták az 56-os magyar forradalmat, lassan ugye kihalnak, de annyi azért a fejekben legalább megmaradt, az újabb korosztályok fejében, hogy mennyire várták akkor a magyarok ugye a nyugati segítséget a szovjet birodalom ellen. Ez nem jött, a hidegháború korszakát éltük, mert mások voltak a nemzetközi politika prioritásai, mint ma. Most éppen Ukrajna vár segítséget, és többnyire, ahogy mondtad, meg is kapja fegyverben, pénzben, diplomáciai támogatásban, gazdaságilag, meg szolidaritásban, ahogy az ellene fegyveres agressziót elkövető ország meggyengítésében is a szankciókkal. A magyar kormány az én véleményem szerint elhibázott vagy bűnös politikájával a magyarok szabadságtörekvéseit is semmibe veszi, amikor megpróbálja kiverni az emberek fejéből a hasonlóságot a Magyarországot 56-ban ért szovjet megszállás és az Ukrajna ellen indított orosz támadás között, amikor megpróbálja az emberekből kiölni a szolidaritást és az empátiát. Te hogy látod ezt? Abszolút így gondolom, és hát ugye azok a fordulatok, amit nem egyszer lehet hallani, hogy nehogy már mi fizessük meg a háború árát, nehogy már a benzinára miattuk legyen ilyen sok. Na de könyörgöm, hát itt ezrek, de lehet, hogy 10 000 haltak meg február óta, civilek és katonák. 10 millió ember hagyta ott lakhelyét, ebből 6-7,5 millió közé teszik, akik külföldre ment. 2 millióan lehetnek, akik az országon belül kerestek valami biztonságosabb helyet, és 2 millióan lehetnek azok, akik Oroszországba kerültek, de nem tudjuk pontosan, hogy szabad akaratukból, vagy deportálás következtében, mert például nehéz eldönteni, hogyha mondjuk Mariupolból egy korridort, egy folyosót nyitnak, humanitárius folyosót, de csak egy folyosó van, ami Oroszország felé tart, akkor ez most szabad akaratból történt, vagy sem. Tehát több mint 10 millió ember volt kénytelen elhagyni otthonát, és ezrek, 10 000 haltak meg. Hát ehhez képest, hogy drágább a benzin, meg hogy bizonyos dolgokat most lehet, hogy nem néhány hónapig, néhány évig el kell viselni Európának, úgy tűnik, hogy Európa jelentős részében felismerik ennek az erkölcsi súlyát és jelentését, Magyarországon pedig, minthogyha ezt nem akarnák felismerni. Egyébként még egy érdekes dologra azért hadd emlékeztessek, hogy amikor 56-ban nem kaptunk segítséget, akkor az többek között annak volt következménye, és ahogy 68-ban ugye a prágai tavasz idején sem kaptak segítséget a csehek és a szlovákok, szóval ez annak volt következménye, hogy a hidegháború időszakában a világ azért felosztatott, és úgy ítélték meg a nyugatiak, hogy ez egy olyan terület, ahol a Szovjetunió illetékes. Jellemző, hogy amikor 68. augusztusában bevonulnak Csehszlovákiába a szovjet, illetve a Varsói Szerződés többi állama Románia kivételével, a nyugat semmiféle szankcióval nem sújtja, mert azt gondolja, hogy házon belül van. De ez megtörik 79-ben az afganisztáni bevonulásnál. Afganisztán után már nagyon komoly szankciókkal sújtják, mert úgy érzi, hogy ott már egy olyan területre tévedt át, és ez a helyzet most Ukrajna esetében is, hogy a nyugat úgy érzi, hogy nem formálhat jogot Ukrajnára és a posztszovjet térségre Oroszország. Ezek szuverén államok, és ezek a szuverén államok illetékesek a maguk részéről eldönteni, hogy milyen politikai irányvonalat képviselnek.
Orbán pár napja sokat szorra azt hangoztatta Berlinben, idézem, az ukrajnai háborúban a tűzszünetnek nem Ukrajna és Oroszország között kell létrejönnie, hanem az Egyesült Államok és Oroszország között a hatalmi realitások alapján az amerikaiakkal kell tárgyalni. Nem értem, hogy milyen alapon kellene Amerikának tárgyalni egy lerohant, agresszíven pusztított ország helyett és nevében. Hogy jön ez egyáltalán ide? Hát sok mindent elárul a magyar politikáról. Szóval amikor tavaly december 15-én orosz oldalról 2 ultimátumszerű szerződéstervezetet átadtak a NATO-nak, illetve átadtak az Egyesült Államoknak, amiben 3 követelést fogalmazott meg Oroszország, akkor erre az egyik legfontosabb amerikai és NATO reakció az volt, hogy semmi olyasmiben nem fogunk megállapodni Oroszországgal, ami Ukrajnára vonatkozik, és nem Ukrajnával egyeztetve történik. És egyébként is az a jobboldalon, de bizonyos baloldali csoportokban is elterjedt elképzelést, hogy tudnélik itt nem is ukrán-orosz háborúról, hanem Amerika proxy háborújáról, tehát közvetett háborújára van szó. Azt tudom mondani, hogy ez különösen, amikor baloldali szerzők fogalmazzák ezt meg, döbbent meg, hát Ukrajna területén a háború kitörése előtt mégiscsak élt 40-42 millió ember. Ezeknek az embereknek van vagy lehet valami elképzelése. Nem véletlenül harcolnak ilyen kitartóan. Hogy lehet átnézni 40-42 millió ember sorsán? Hogy lehet úgy tenni, hogy ezeknek a véleménye semmilyen szerepet nem játszik? És egyébként is azt gondolom, hogy attól még, hogy sokak szerint ennek a háborúnak pillanatnyi állás szerint az Egyesült Államok és Kína a legnagyobb haszonélvezője, ebből nem következik, hogy ők idézték elő ezt a háborút. Attól még, hogy egy bizonyos látószögből úgy tűnik, hogy a legtöbb előnyét szedhetik ennek a szituációnak, nem tehetők felelőssé a háborúért. És azt gondolom, és megint csak egy ilyen visszatérő toposz, főleg jobboldali oldalon, hogy Amerika provokálta Oroszországot. Amire azt tudom mondani, hogy a provokáció horgát nem kell bekapni. A döntést, hogy megtámadja ezt az országot, ezt a szuverén államot, Ukrajnát, Oroszország, ezt az orosz legfelsőbb politikai vezetés hozta. Nem az Egyesült Államokban hozták, nem Brüsszelben hozták, nem Londonban hozták, ez a felelősség teljes egészében orosz oldalon van. De mivel provokálta Amerika Oroszországot? Én nem fogadom el, hogy provokálta egyébként, de ha még el is ismerném, hogy provokálta, hát a provokációra való válasz az egy szuverén jog, hogy te hogyan válaszolsz, de félreértések kedvéért, és jogos, hogy visszakérdeztél, én nem gondolom, hogy provokálta volna az Egyesült Államok. Véleményed szerint milyen megfontolásból teszi ezt Orbán és a pártja? Miért beszélnek ők Putyin szájíze szerint? Mindenféle feltételezést hallottunk ennek magyarázataként, hogy Putyin valamivel zsarolja Orbánt, hogy Orbán diktatórikus és demokrácia romboló politikájának Putyin a legfőbb mintája, hogy a korrupt orosz és keleti hatalmakkal fenntartott kapcsolatokban simábban megy a lopás, vagy hogy a hatalom megtartásának és az uralom stabilitásának legfőbb garanciája az orosz gáz, ezért érdemes befeküdni Putyinnak. Te mit gondolsz ezekről? Melyik verzió az igaz, vagy mi lehet itt a valóság? Én sokáig nagyfokú jóhiszeműségben azt gondoltam, hogy itt egy politikai elképzelés húzódhat meg ennek hátterében, nevezetesen, hogy azt gondolja Orbán, hogyha szorossá válik a kapcsolata az orosz elnökkel, és az orosz elnök elé vagy mellé áll, akkor maga is nagyobbnak és tekintélyesebbnek tűnik. De a kérdés Bucsa után úgy vetődik fel, hogy az orosz elnök mellé állva mivé válik a magyar miniszterelnök. Ez Kijev környékén egy ilyen majdnem, hogy elővárosi része Ukrajnának, Ukrajna szívében található, ahol tömegsírokat találtak, és láthatóan civileket kínzás után végeznek ki nagy számban, és hát ma már nem egyszerűen ukrán szakértők azok, akik a sírok feltárásában próbálják feltárni és bizonyítani, dokumentálni, ami ott történt, hanem az ENSZ-nek is már ott vannak a szakértői, tehát valami olyasmi történt, olyan háborús bűncselekmény, amiért valakiknek felelni kell, és a felelősség végső soron mégiscsak annak az elnöknek a felelőssége is, aki kiadta február 24-én az Ukrajna elleni parancsot. Például ebben sem értek egyet Orbán Viktorral, amikor azt mondta, hogy az amerikai elnök túl messzire ment, amikor háborús bűnösnek tekinti Putyint, és így beszél róla. Én azt gondolom, hogy Bucsa után teljes joggal beszél erről, mert hogy nagyon fontos különbséget látok, hogy a világhálón például
keringtek olyan felvételek, amikor ukránok oldalán harcoló katonákat látunk, akik sebesült orosz katonát lelőnek. És amikor az ukrán elnök környezetében valamelyik tanácsadónak ezt a felvételt megmutatták, akkor a tanácsadó reakciója erre az volt, hogy azonnal és alaposan ki kell vizsgálni, ez háborús bűncselekmény, és ennek következményeit az elkövetőknek viselnie kell. Mi történt Bucsában? Nem, hogy vizsgálat nem indul, nem, hogy annak kijelentése nem történik, hogy akkor meg fogjuk vizsgálni, abból az első pillanattól kezdve az elutasítás, sőt az a fajta elutasítás, hogy ezt az ukránok követték el sajátjaikkal szemben. Szerintem ez világos és egyértelmű különbség, hogyha háborús bűncselekmények történtek, akkor a közhatalom akarja vizsgálni, akarja tisztázni és felelőssé tenni azt, aki ezt elkövette, vagy azonnal hárít és azonnal az ellenfélre próbálja kenni a dolgot, annélkül, hogy bármilyen vizsgálatot megindítana. Na de mindezek a fejlemények akkor miért nem teszik sokkal óvatosabbá Orbán Viktort már a tekintetben, hogy mennyire húz Putyinhoz, és folyamatosan Putyin melletti szimpátiáját fejezi ki, így vagy úgy, közvetlenül vagy közvetetten? Az az erős benyomásom Bucsa után mindenképpen, hogy elvesztette alanyiságát, szubjektivitását, tehát Orbán az orosz viszonylatban. Tehát valamilyen oknál fogva nem tud úgy viselkedni, mint ahogy szerintem a magyar közérdek megkövetelné, és itt a magyar közérdek alatt semmiképpen nem kell azt érteni, hogy mi kapunk gázt, más meg nem kap gázt, és hogy milyen jó dolog, hogy milyen jóba vagyunk Putyinnal. Azért itt Európában nagyon sok ország meg tudja oldani ezt a problémát, és ez nem kell kuncsorogni, és nem kell Putyinnal valami különleges kapcsolatot fenntartani. Tehát Bucsa után én azt gondolom, hogy az a gyanú, hogy valami miatt elvesztette azt a képességét Orbán, hogy autonóm módon viselkedjen Putyinnal és az orosz vezetéssel, ez erőteljesen megnőtt, de hogy pontosan milyennek a háttere és az oka, nem tudom. De tehát, hogy zsarolja esetleg az orosz vezetés? Tehát, hogy így van, tehát nem szabad ember Oroszország viszonylatában. De hogy miért nem szabad ember, azt nem tudom megmondani, de a szabadsága elvesztése az világosan látszik. Akkor térjünk át most a mai beszélgetésünk fő témájára, a szankciókra. Néhány hete fogadta el az Európai Unió ugye a 8. szankciós csomagot Putyin Oroszországa ellen, de tegyünk azért itt is egy kis kitérőt. Az egyik, hogy szerinted van-e olyan, hogy Brüsszel, ugyanis a magyar kormány egyik propaganda hadteste, az Origo például néhány napja így írt, idézem. A 2022. február 24-én kirobbant orosz-ukrán háború okán a brüsszeli bürokraták több turnusban is szankciókat foganatosítottak Oroszországgal szemben. De az Európai Bizottságnak, amelynek von der Leyen asszony a vezetője, fideszes szóhasználattal, tehát a brüsszeli bürokratáknak van-e önálló jogköre, hatalma arra, hogy saját, senkivel sem egyeztetett döntését rákényszerítse a tagállamokra? Lehet-e az Európai Bizottságot szidni bármiért, akár a szankciós döntésekért is? Nem, hát végső soron ezt a nemzeti kormányok erősítik meg. A brüsszeli bürokraták legfeljebb kidolgozzák azokat a tervezeteket, hogy melyek azok a területek, és melyek azok az esetleges további személyek, akiket érdemes szankcionálni. Tehát a bürokrácia az előkészíti, javaslatot tesz, és a végső döntés, politikai döntés az a kormányfők és az államfők tanácsában van, tehát bürokratákra fogni, hát enyhén szólva is félrevezetése a magyar társadalomnak. Mert amikor Orbán a Brüsszelt szidja, valójában az európai tagállamokat szidja, és nem csak a nyugatiakat, hanem önmagát hát is. Pontosan erről van szó, mert ő mindez idáig ugyan voltak esetek, amikor próbálta lassítani, például a 6. csomagot, amelyik a kőolaj embargóra vonatkozik. Ott például sokáig azért nem lehetett elfogadni, mert arra hivatkozott, hogy mi egyedül Oroszország felől kapunk kőolajat, ami egyébként szintén nem felel meg a tényeknek, hiszen az Adria vezetéken nyugodtan lehetne az Adria-tenger felől is, tehát Horvátország felől is kapni, de azt elérte, hogy a Druzsba, tehát a barátság kőolajvezeték déli ágán lévő államok, ez Magyarország, Szlovákia és Csehország meghatározatlan ideig továbbra is, tehát december 5-ét követően is vásárolhasson kőolajat, és kapott mentességet még Bulgária is. Tehát vannak helyzetek, amikor bizonyos dolgokra tekintettel van Brüsszel, illetve az Európai Unió többi tagállama, és még egyszer mondom, Orbán Viktor az összes eddigi szankciós csomagot elfogadta, Magyarország hivatalosan támogatta. A 6. csomagnál
Orbánnál ezt a fontos eredményt érte el, azzal, hogy egyelőre nem tudjuk, hogy ez a mentesség, mert nincs határidőhöz kötve, Magyarország és Szlovákia és Csehország esetében meddig érvényes. De hát ez mellébeszélés, a szankciók annélkül, hogy a magyar kormány ne adná erre áldását és egyetértését, nem léphetnének hatályba. Azt is tudni lehet, hogy az EU-s szankciók ügyében egy újabb, sok milliárd forintba kerülő úgynevezett nemzeti konzultációt hirdetett meg a magyar kormány, amelynek állítólag az a célja, hogy újra megüzenhetjük vele Brüsszelnek, megint jön a brüsszelezés, hogy az EU-s szankciók nem működnek. Nevezhető ez megint csak parasztvakításnak? Ugyanis az Európai Unió további 26 tagállamát szerintem egyáltalán nem köti, de nem is érdekli a magyar úgynevezett nemzeti konzultáció és annak eredménye. 12 év alatt volt idejük kiismerni Orbánt, és pontosan tudják, hogy milyen megfontolásból készülnek, és hogy valójában az égvilágon semmit nem érnek ezek a magyar konzultációk, nemzeti konzultációk. Márpedig akkor ez sem szolgál másra, mint Orbán hatalom megtartási céljaira, azaz a magyarok uszítására az Unió ellen, Putyin mellett. Igen, valószínűleg ez szolgálja, és hát szerintem ebben a történetben az is mélyen elgondolkodtató, hogy olyasmiről kérdezik meg a magyar társadalmat, amiről fogalma nincs. Mert honnan lenne fogalma, hogy a szankciók működnek-e? Honnan lenne fogalma arról a bonyolult kérdésről, hogy mely szankciók milyen hatást váltanak ki? Honnan lenne fogalma arról, hogy ezeknek a szankcióknak ellentétben Orbán állításával autokráciákban nagyon ritkán van az a következménye, hogy az autokrácia meghunyászkodik és jó útra tér. Hát a történelmi példák kivétel nélkül azt mutatják, hogy ott, ahol autokrácia van, a szankciók nem azt a funkciót töltik be, hogy jó útra térítik az autokratát, hanem azt az erkölcsi és politikai funkciót töltik be, hogy vannak olyan cselekedetek, amiket nem lehet szó nélkül hagyni. Ugye Orbán nagyon gyakran azt emlegeti, hogy neki megígérték a szankciós politika kezdetén, hogy azért kellenek ezek a szankciók, mert ezzel befolyásolni tudjuk Putyin politikáját. Én ugyan nem vagyok ott a brüsszeli üléseken, de kötve hiszem, hogy ilyen ígéret bármikor is megfogalmazódott, abból kiindulva, hogy komoly tanulmányok szólnak arról, hogy a szankciós politikát történetileg hogyan működnek, és ebből világosan kitetszik, hogy az autokráciák, ahol kevesen döntenek fontos dolgokról, ahol a szűkörű előforrásokat azon társadalmi csoportok felé irányíthatják, amelyek a rendszer fenntartásában érdekeltek, általában nincs hatása, ilyen értelemben közvetlen hatása, de mégis erkölcsi és politikai jogból meg kell hozni, mert ha nem hozod meg, akkor a saját identitásodat adod fel, annak a világrendnek a képviseletét, amit most fenyegeti ez a háború. Ez akkor tulajdonképpen válasz arra a kérdésre, hogy összességében hatásosak vagy hatástalanok-e ezek az Oroszország ellen bevezetett európai szankciók. Ugye a hatástalan az körülbelül azt jelenti, hogy Oroszország meg sem érzi őket, legalábbis komolyabb nehézséget nem okoz neki. Ahhoz képest, mint amit a háború korai szakaszában a Világbank, a Nemzetközi Valuta Alap, vagy az orosz jegybank gondolt, hogy milyen lesz a gazdasági visszaesés idén Oroszországban, és ennek a három fontos intézménynek a prognózisa 8 és 12%-os visszaesést valószínűsített, ahhoz képest már a nyár derekán többé-kevésbé a 4-6%-os visszaesés sávjába húzták vissza, és a Világbank talán a napokban adta ki a legutolsó prognózisát, szerinte 4,5%-os lesz a visszaesés. Azt hiszem, hogy az IMF pedig a napokban adta ki, hogy 3,4%. Igen. Tehát az első sok, amelyik a háború kitörését követő hetekben ezeket az intézményeket is láthatóan rabul ejtette, az kétségtelenül nem jött be, de független és számomra tekintélyes közgazdászok arra figyelmeztetnek, hogy lehet, hogy az idei év ebben a 3,valahány% és 4,5% közti sávban lesz nagy valószínűséggel, de a következő évben is legalább ekkora lesz az a visszaesés, és nagy valószínűséggel 2024-ben is. És hogyha 3 egymást követő évben ilyen recesszióval zárja Oroszország, ez összességében azt fogja jelenteni, hogy az orosz gazdaság a 90-es évek végének állapotára megy vissza. Tehát lehet, hogy az idei év hatása nem olyan sokszerű, mint amit előzetesen feltételeztek,
De hát azért jó néhány területen, csak mondjak egy példát, Oroszországban 18 személygocsi gyártására alkalmas üzem és gyár van, 16 áll hónapok óta. 2-ben gyártanak autót. Ennek az oka, hogy nincsenek alkatrészeik? Nincsenek fontos alkatrészek, amit eddig beszállítottak, illetve ezek az autógyárak nem egy esetben nyugati vagy japán autógyárak voltak, amelyek közül például a Renault hihetetlen fejlesztést hajtott végre Moszkva mellett, több milliárd euróért gyakorlatilag egy vadonatúj gyárat hozott létre, és talán a háború második hónapjában eladták a moszkvai kormánynak 1 rubelért, azért cserébe, hogyha 6 vagy 7 éven belül meggondolja magát és visszajönnek, akkor 1 rubelért visszakapja. De azért azt hozzátenném, hogyha 6-7 év múlva vissza is jön a Renault Moszkva mellé, hát megnézem én azt a gyárat, amit 6-7 év múlva visszakap. Tehát, hogy ezek a gyárak is kimentek, és nem kapnak alkatrészt. Például a moszkvai Renault gyárban először arra gondoltak, hogy majd ladákat fognak gyártani, kiderült, hogy ahhoz sincsenek alkatrészek, akkor eszükbe jutott, hogy majd valami kínai autót, a kínaiak ebbe sem mentek bele, tehát például az autógyártás egy tipikusan olyan terület, amiben már most látszik, hogy a szankciók milyen hatást váltanak ki, de nagyon-nagyon sok terület van. A mezőgazdaságban nagyon sok esetben a vetőmag, a céklától kezdve a burgonyáig, azt külföldről szerzik be. A Matvienko, a felsőháznak az elnökasszonya hónapokkal ezelőtt kétségbeesve vette észre, hogy Oroszországban nem gyártanak szöget. Mondjuk nyilván meg fogják... Szöget? Szöget, igen. Nyilván ezt a problémát fel fogják tudni oldani, de ezzel csak azt akarom érzékeltetni, hogy a világ Oroszország számára is a háború előtt úgy nézett ki, hogy bejönnek a petrodollárok, és ezekért a jelentős pénzekért én gyakorlatilag a világban mindent megvehetek. De a világ erre épül, hogy bizonyos dolgokat én tudok felkínálni, én meg ezt tudom gyártani, nem kell mindent, még a nagyon gazdag országok sem mindent maguk gyártanak, és mindent maguk fedeznek föl. De abban a pillanatban, ahogy te fölborítod a világ rendjét, és elkezdesz ezzel a renddel szembefordulni, ez a mechanizmus, hogy én szabadon adok-veszek, ez a mechanizmus megszűnik. Hát egy másik példát is hadd említsek. A legnagyobb kereskedelmi bankja Oroszországnak, és egyben a legnagyobb lakossági bankja, ez a Sberbank. Ez lényegében funkciójában és genezisében is ugyanaz, mint nálunk az OTP. Ez volt a szovjet korszak legfontosabb ilyen lakosságot kiszolgáló bankja. A Sberbanknak az az igazgatója, aki a bankkártyák kiadásáért, kibocsátásáért felelős, nyilatkozik a Kommersantnak, a vezető moszkvai üzleti lapnak, és azt mondja, hogy hát hiányoznak ugyan a csippek, de hát a nem aktivált kártyákból kikaparjuk, ezt az igét használni, kikaparjuk a csippeket, beletesszük az újat, és így az utolsó hónapban 375 000 sikerült kibocsátani. Mire a Kommersant megjegyzi, igen, de Oroszország bankkártya szükséglete évente 120 millió. Tehát, hogy nyilván egy csomó esetben meg fogják találni a megoldást, de amit nagyon fontosnak gondolok, hogy az orosz jegybank még április második felében kiadott egy nagy elemzést arra vonatkozóan, hogy mire kell számítani az orosz gazdaságnak tartósan, és ott azt a kissé sejtelmes fordulatot használták, hogy egyfajta strukturális transformáció megy keresztül az orosz gazdaság, amit aztán megmagyaráznak, hogy a strukturális transformáció semmi más nem jelent, mint egy visszaiparosodást, vagyis az ipari kibocsátás egyre korszerűtlenebb, egyre kevésbé hatékony termelés mellett, egyre drágábban és egyre kevésbé környezetkímélően valósul meg. És azt a célt tűzik ki, hogy legalább ne essen vissza az orosz gazdaság a 80-as, 90-es évek fordulójának totális hiányához. Nem arról van szó, hogy az orosz gazdaság összeomlik. A szankciós politika nem ér el ilyet, sokkal kisebb gazdaságok esetében sem. Nem is ez a cél. Nem is ez a cél. De az biztos, hogy itt a fejlett technológiától való elzárása Oroszországnak, illetve a kettős rendeltetésű termékektől, tehát a katonai és civil célra egyaránt felhasználható termékektől való elzárása nagyon komoly következményekkel fog járni, nem abban az értelemben, hogy ellehetetlenül az élet Oroszországban, hanem abban az értelemben, hogy olyan pusztító hatása lesz az évek során, ami elveszett éveket, sőt évtizedeket jelent majd Oroszországnak, és nem felzárt buzóban lesz, hanem leszakadóban.
Az immár 8 szankciós csomag közül az első, és azóta több is orosz személyeket érintett. Számos befolyásos orosz politikus, gazdasági szereplőt, oligarchát szankcionáltak külföldi vagyonbefagyasztással, esetenként vagyon elkobzással, európai országokból való kitiltással. Ezeknek mi volt a céljuk? Az Európai Unió és az Egyesült Államok abban reménykedtek, hogy Putyinra majd nyomást gyakorolnak az oligarchái a tekintetben, hogy álljon le a háborújával? Hát talán volt ilyen remény, bár szerintem azok az oligarchák, akiket ma szerintem alaptalanul hívunk oligarcháknak, hiszen az én felfogásom szerint klasszikus értelemben azok a nagyon tehetős gazdag emberek tekinthetők oligarcháknak, akik ambicionálják, hogy a politikát fontos stratégiai ügyekben befolyásolják. Tehát nem lobbistaként lépnek fel, hanem azzal az igénnyel, hogy az ország külpolitikáját, belpolitikáját, gazdaságpolitikáját stratégiai szinten befolyásolják. Ilyen oligarchák a 90-es évek második felében, Jelcin korszakában felemelkedtek, és bizonyos értelemben rabul is ejtették a korabeli orosz államot. A putyini korszak pont arról szólt, hogy ilyen oligarchák nincsenek, ezek, akiket könnyű kézzel oligarchaként emlegetnek Putyin környezetében, ezek hamis oligarchák, nem valódi oligarchák, ezek csak annak köszönhetik vagyonukat, mert Putyin így akarta, és ez a vagyon addig áll rendelkezésre, amíg Putyin így akarja. Következésképpen ezek az emberek soha nem fognak szembefordulni Putyinnal, hiszen Putyin teremtményei. A jelcini korszakban az oligarchák nem Jelcin teremtményei voltak. Tehát én azt gondolom, hogy a nyugat nyilván büntetni akart, kicsit talán reménykedett abban, hogy ezek között az oligarchák között, hamis oligarchák között lesz olyan, amelyik józanabb és megpróbálja befolyásolni, de igazán szerintem az az illúzió nem volt bennük, hogy szembefordulnak Putyinnal, mert ők Putyin teremtményei. Ha már az oligarchákról beszélünk, ugye az utóbbi hetekben, hónapokban sorra haltak meg az orosz nagyvállalati vezetők, milliárdosok, van, aki a tengerbe fulladt, van, aki kizuhant az emeletről, volt, aki bevallottan öngyilkos lett. Te mit tudsz, vagy mit sejtesz? Véletlenül jött ez így össze épp a háború idején? Hát miután nagyon sok és nagyon hasonló helyzetben lévő emberről van szó, nehéz véletlen sejteni a dolgok mögött, de azt, hogy itt valami állami intézmény, esetleg titkosszolgálatok, esetleg az állami tulajdonban lévő Gazpromnak az a törekvése húzódik meg, hogy a külföldön lévő aktívumok feletti ellenőrzést magához vonja, vagy különböző érdekcsoportok egymással való leszámolásáról van szó, hiszen a háború ilyen értelemben is bizonytalanságot teremt, és ugye ezek a külföldön lévő aktívumok, ezek ugye nem nagyon gazdag, tehát tehetős emberek, de nem csúcs szereplői az orosz üzleti életnek, bizonyos aktívumok felett rendelkeztek, és nyilván lehasítottak ebből ezt meg azt, tehát lehet mögötte az az elképzelése a Gazpromnak, hogy visszaszerezze ezeket az aktívumokat, de lehet az is, hogy egymással versengő csoportok egyfajta küzdelmének következménye mindez. Tehát azt mondod, hogy Putyinnak ehhez nincs sok köze? Nem feltétlenül van köze, de nem tudom kizárni. Azért nem tudom kizárni, mert azért a gyakorisága ezeknek a történeteknek mégiscsak arra val, hogy itt valami szisztematikusság mégiscsak lehet. Meg hát, hogyha úgy van, ahogy mondod, és nagy esélyt adok ennek, ha Putyin irányítja őket, vagy Putyin befolyás alatt vannak, vagy Putyin dönti el, hogy tulajdonképpen kinek mi a sorsa, akkor miért kéne leszámolni velük? Elveszi a vagyonokat, és kész. Persze. Tehát meg hát az is ugye elgondolkodtató, hogy bizonyos esetekben a család egészével, a gyerekeket is beleértve történik a leszámolás. Nem hiszem, hogy az állam érdekelt lenne ebben. Tehát ezért mondom, hogy nagyon nehéz erre. Lehet, hogy majd évek múlva valamit megtudunk, de közelebbit és részleteket ennél többet nem tudok mondani. Visszatérve a szankciókra, a szankciók másik csoportja Oroszország pénzügyeit érinti. Ez hogyan érinti napjainkra az orosz államháztartást, illetve az orosz pénzügyi rendszert? Hol tart ez most? Hát ugye az a nagyon furcsa helyzet állt elő,
hogy miután fontos dolgokat nem tudnak külső piacon vásárolni, emiatt nagyon megerősödött a rubel árfolyama. A háború előtt például a forinthoz mérve durván 4 forintért adtak egy rubelt, most már 7 fölött van. Egész egyszerűen ebből a helyzetből következően, miután nem tudod mire költeni a valutádat, az a helyzet állt elő, hogy mesterségesen nagyon fölértékelődik a rubel. Ez azt jelenti, hogy az még meglévő export lehetőségei azok kedvezőtlenebbé váltak, mint korábban voltak. Nincs akkora kereslet a valuta iránt, mint ami a háború előtt volt, és ez teremti meg azt a helyzetet, hogy drágábbá válik a rubel. Azért nincs kereslet, mert nem nagyon tudsz. Tehát olyan területekről szorulsz ki, ahol minden további nélkül korábban valutával vásárolhattál, most meg ezt nem tudod megtenni. Ami pedig a költségvetés egészét illeti, a költségvetésüket közvetlenül a szeptember 21-én bejelentett részleges sorozás előtt tették közzé, és annak az az érdekessége, a központi költségvetés az egy olyan 29 trillió, tehát 29 000 milliárd rubeles nagyságrendet képvisel, és ebből közel 10 trillió, tehát 10 000 milliárd rubel, ami 2 tételre megy, a honvédelemre, illetve a belbiztonságra és a rendvédelemre. Tehát lehet látni, hogy a háború költségei azok a költségvetésen belül egyfajta eltolódást hoznak magukkal, és mind a katonai költségvetés növekszik, mind pedig feltűnően növekszik. Itt majdnem 40%-os 2021-hez képest a 23-as költségvetésbeli növekedés, a rendfenntartó erők és a belbiztonság. Tehát a Szövetségi Biztonsági Szolgálat, a Szövetségi Védelmi Szolgálat, a Főügyészség, a Nyomozóhatóság, a büntetés végrehajtás és a Belügyminisztérium költségvetése az 40%-kal nagyobb, mint volt 21-ben. Ez nyilván abból is fakad, hogy az újonnan megszerzett területek ellenőrzése is a belbiztonsági erők, beleértve egyébként a Nemzeti Gárdájuk, a Rosguardia finanszírozásának növelését követeli, illetve hát a honvédelem is növekszik. Párhuzamosan még egy tétel növekszik, ami viszont ez pedig a szociális kiadások, ami pedig azzal függ össze, hogy láthatóan próbálják a szociális kiadások növelésével csillapítani az esetleges elégedetlenségét az orosz társadalomnak. És a harmadik nagy csoport, amit az állam az gazdaságfejlesztésre, élénkítésre, különböző nemzeti programok finanszírozására költ, ott viszont visszavágnak, mert hogy ezt a 2 területet, honvédelem, belbiztonság, nemzetbiztonság, illetve a szociális kiadások növelésével akarja a rendszer a maga belső stabilitását megteremteni. De a szankciók akkor ilyen értelemben az orosz pénzügyekre milyen hatással vannak? Hát abban az értelemben, hogy megrendítő hatást fejtenének ki, azt én nem gondolom pillanatnyilag, és abban a tekintetben sem gondolom, hogy rövid távon ez következnék be, például annak nyomán, hogy december 5-én a nyerskőolaj exportját bojkottálja az Európai Unió. 2021-ben, az utolsó béke évben a nyerskőolajból származó bevétele Oroszországnak 180 milliárd dollár volt. Vannak különböző számítások, hogy annak következtében, hogy az Európai Unió nem fog vásárolni, ugye 4 ország kap átmeneti mentességet, Bulgária és az említett 3 ország a barátságkőolaj vezeték déli ágán, így Magyarország is. Ez a 4 ország együttesen, tehát csehek, szlovákok, magyarok és bulgárok a teljes Európai Uniós orosz kőolajvásárlásnak a 10%-át teszik ki. A többi, tehát a 90% az elesik, és az azt jelenti, hogy 60 milliárd dollárról lesz kevesebb. Most 60 milliárd dollár eltűnte a bevételeikből, ez nem drámai vagy megrendítő, és ezért mondom, hogy például a kőolaj, vagy általában is a szénhidrogénekre, a szénre már augusztustól kivetett szankciók elsősorban politikai, erkölcsi funkciót töltenek be, tehát nem lehet szó nélkül hagyni az eseményeket, és a szénhidrogén esetében van még egy dolog, hogy semmiképpen nem akarta a nyugat azt a látszatot kelteni, hogy mi finanszírozzuk ezt a háborút. Tehát akkor, amikor ilyen számára is érzékeny következményekkel járó szankciókról dönt, mint a kőszén bojkottja augusztustól, mint decembertől a kőolaj, február 5-től a kőolaj származékok, akkor miközben magának is problémát okoz, mégiscsak azt a
határozott üzenetet küldi a külvilágnak, hogy nem mi finanszírozzuk ezt a háborút. Egy újabb szankciós csomag az orosz kereskedelemre vonatkozik, az orosz szárazföldi és tengeri kereskedelem tiltására az Európai Unió területén, illetve megfosztották Oroszországot az egyenlő kereskedelmi partneri státusztól és a vele járó előnyöktől. Ennek a szankciótípusnak mi a hatása? Hát nyilvánvaló, hogy ennek és még ehhez hozzá lehetne tenni, hogy azok a nagy konténercégek, amelyek a világ áruforgalmának jelentős részét tengeri úton mozgatják, 4 ilyen nagy konténercég van, már a háború első hónapjában bejelentette, hogy semmilyen orosz érdekeltségű terméket se import, se export tekintetében nem hajlandók szállítani. A nagy európai kikötők semmilyen orosz hajók befogadására, ki- és bepakolására nem hajlandóak. Ez nyilvánvalóan annak az árumozgásnak a megakasztását jelentette, ami teljesen természetes módon történt Oroszország és a külvilág között. Tehát ez nyilván azt jelenti, hogy egy csomó termék el fog tűnni, nyilván megpróbálják más piacokon beszerezni, amit be tudnak szerezni, azt megpróbálják beszerezni Kínától, de például Kína esetében látjuk, hogy messze nem azt az aktivitást mutatja, mint amit remélt Putyin a kínaiaktól, és minden jel szerint például az amerikaiaknak sikerült elérni, hogy katonai téren semmiféle mármint hogy haditechnikai téren semmiféle segítséget nem akar nyújtani, olyat sem, mint például, hogy Irán például drónokat, 2400 drónt vásároltak Irántól, vagy ahogy még néhány állam bizonyos dolgokat, érzékeny dolgokat átad. Kína számára annyira fontos az Amerikával fenntartott kereskedelmi kapcsolat, és olyan nagy volumenű, hogy nem akarja kockáztatni, és ebben nem is a politikai vezetés, hanem a nagy kínai cégek járnak elől, és jelzik a politikai vezetésnek, hogy ne vigyék az országot olyan helyzetbe, hogy másodlagos szankciókkal sújthassák Kínát. Tehát azt mondom, hogy ezek a kereskedelmet sújtó szankciók megint csak nem kiütésszerűek, tehát nem megrendítőek. Ugye ne felejtjük el, hogy Oroszország nominális értéken számítva a világ 11. gazdasága, vásárlóparitáson a világ 5.-6. gazdasága. Példátlan, hogy egy ilyen nagy gazdaságot átfogó szankciós csomaggal próbálnak befolyásolni. Arra van példa korábban is, hogy kisebb gazdaságokat, Venezuelát vagy Iránt átfogó szankciókkal sújtsák, de hát ezek sokkal kisebb gazdaságok. Oroszországot ilyen szikészerű szankciókkal 2014-15, tehát a Krím annektálása és a kelet-ukrajnai megyék felházítása után szintén szankcionálták, de messze nem voltak olyan átfogóak, mint most. Ez az új helyzet azt jelenti, hogy egy nagyon nagy gazdaságot, tehát végül is a világ 11. gazdasága átfogó szankciókkal még soha nem sújtottak, leszámítva 37-et, amikor Japánt, amelyik a világ 7. legnagyobb akkori gazdasága volt, Kína második megtámadása miatt szankcionálták. Ezen kívül nem találunk példát. Tehát ez is újdonsága ennek, hogy ilyen sokrétű és kiterjedt, de nagyon fontos. Tehát azt a benyomást kell tenni, hogy a szankciók egyrészt megrendítik, tehát gazdaságilag teljesen ellehetetlenítik Oroszországot, ilyen nem fog bekövetkezni. Arra évek múltával esetleg jó lesz, hogy annyi súlyos gazdasági következménye van lépésről lépésre a szankcióknak, hogy valamiféle belső elégedetlenség, főleg az eliten belül kialakulhat, és az elit fogja, vagy az elit bizonyos csoportja, amely szembefordul az autokratával, fogja levenni a sakktábláról. De ezt kiszámítani, hogy mikor következik be, bekövetkezik-e egyáltalán nem lehet, tehát hiú és félrevezető minden olyan képzet, ami megrendítő erőt vár a szankcióktól, és azt várja, hogy jó útra tér Putyin. Ezek nincsenek benne ebben a szankciós politikában. Egy nemzetközi intézet júniusi összesítése szerint a háború megindítása után több mint 1000 vállalat hagyta el Oroszországot, vagy komolyan korlátozta Oroszországbeli tevékenységét. Nagy részük mondjuk a lakosság, az orosz lakosság fogyasztását érinti, mint a McDonald's, a Coca-Cola, az IKEA vagy a nagy nemzetközi divatcégek. A nyugati piacgazdaságban ugye a profitorientált cégek úgy működnek, hogy a profitjukra törnek, tehát nagy érvágást jelent ebben az esetben
elhagyni egy ilyen nagy gazdaságot. De a háború elvi elutasításán túl milyen hatásra számítottak, amikor önként kivonultak az orosz piacról? Hát azt hiszem a brandvédelem, tehát a márkavédelem volt a döntő, hogy egy ilyen teljesen értelmetlen és aljas háborút folytató országban ők nem akartak további gazdasági vagy kereskedelmi tevékenységet folytatni. Egyébként érdekes, hogy a kazahok intenzív tárgyalást folytatnak a relokációjukról, tehát hogy Oroszországból menjenek át 250 ilyen céggel. Úgy tűnik, hogy elég hatékonyan tárgyalnak a kazahok, hogy átvigyék oda a saját országukba. Szóval a brandvédelem, és ez is nagyon fontos újdonság 2014-15-höz képest, hogy itt nem csak államok szankcionálnak, hanem a cégek is úgy érzik a háború természetéből és teljes indokolatlanságából fakadóan, hogy nem maradhatnak ott, nem közreműködhetnek. És egyébként ugye a lakosságot mi fogja érinteni? Az orosz könnyűipar cipővel, ruhával, mindazzal, ami a könnyűipar körébe tartozik, 17%-ban tudja az orosz keresletet ellátni. 83%-ban külföldről hozták, és nagyon nagy márkák. Tehát olyan márkák is bementek Oroszországba már a 90-es években, amik soha nem jönnek be Magyarországra, mert annyira drágák, és annyira nincs fizetőképes kereslet egy ekkora 10 milliós piacon, mint Moszkvában, ami önmagában 10 milliós, és koncentrálva vannak jelen a nagyon gazdag emberek. Most ezek a cégek nagyrészt a márkavédelem miatt úgy gondolták, hogy nem tartják fönt. Nyilván ez gazdasági érválás, de mutatja, hogy még ezek a cégek is politikai és erkölcsi szempontokat is képesek időnként szem előtt tartani. Itt akkor most veszünk egy nagy levegőt, de ez nem tart tovább, mint 10 másodperc, addig jön támogatunk, aztán folytatjuk Eszbíró Zoltán Oroszország szakértővel. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Itt vagyunk, és folytatjuk Eszbíró Zoltán történésszel, Oroszország szakértővel. Azt kérem, hogy végül az energetikai szankciókról beszéljünk. Ezek közül jelenleg az orosz szénimport tilalma van érvényben. A tengeren szállított orosz nyers olajra kivetett tilalom a 6. uniós szankciócsomag része volt, de ha jól tudom, a hatályba léptetését ugye ez év végéig elhalasztották. Igen, december 5-én egészen pontosan. Hogy az orosz olajra kivetett ársapka bevezetéséről is szavazni kell még az Európai Tanácsnak. Tehát mondom újra annak a testületnek, amelyben Orbán Viktor is ott ül, mert ismétlem nem az Európai Uniós bürokrácia dönt a szankciókról, hanem az Európai Uniót alkotó országok kormányfőiből álló Európai Tanács. Gázt érintő szankció ez idő szerint nincs az uniós szankciók között, de ha így van mindez, akkor ki használja fegyverként az energiahordozókat, az Európai Unió vagy Oroszország? Hát nyilvánvaló, és ilyen értelemben is mondjuk a gáz kapcsán szankciókat hibáztatni, hát teljesen megalapozatlan. Az, hogy az egekbe emelkedett a gázára, az részben már elkezdődött a háború előtt is. Nyilvánvaló Oroszország készült erre a háborúra, és például a Gazprom európai nagy tározói azok nem lettek korábban feltöltve, ezzel is nehezítve a későbbiekben az európai országok helyzetét, és ugye az a helyzet alakul ki, mint ami mára kialakult a gáz tekintetében, az főként annak következménye, hogy abból a 4 nagy útvonalból, amin keresztül Oroszország ellátja az Európai Unió országait gázzal, hát hónapok óta 2 semmennyit nem szállít. Március 30-ától az úgynevezett Jamal vezeték, ez a Jamal vezeték a 90-es években, tehát már a Szovjetunió felbomlása után épült meg. Ez az a vezeték, amelyik Szibéria északi részéről, a Jamal-félszigetről, Belorusszon, Lengyelországon keresztül Németországba szállít gázt, március 30-ától semmit nem szállít. A másik ilyen történet az északi áramlat 1 vezeték, amelyiket még 2014-ben működésbe léptettek, üzembe léptettek. Az elvileg 55 milliárd köbméteres éves kapacitással működik, 2 egymás mellett haladó cső
ő szállítja a gázt, augusztus 28-ától nem szállít, és aztán tudjuk, hogy néhány héttel ezelőtt pedig máig nem teljesen tisztázott, sőt inkább azt mondanám tisztázatlan körülmények között ugye robbanások történtek a 4 vezetékből 3-on. Tehát ez a 2 szállítási kapacitás, ez eldugult. A harmadik az Ukrajnán keresztüli. Ukrajnával Oroszországnak 19 végén egy 5 évre vonatkozó szerződés se megköttetett. Ez az első évben 60 milliárd köbmétert, a következő években 40 milliárd köbméter szállítását kötötte le. De pont azokban a napokban, amikor ezekre a balesetekre, robbantásokra sor kerül az északi áramlat vezetékeken, jelenti be a Gazprom, hogy ha nem vonja vissza egy keresetét, kialakul egy vita az átvevő helyek körül, ukrán fél, a Naftogáz, illetve a Gazprom között, hogyha a stockholmi arbitrás, tehát döntőbíróságról nem vonják vissza az ukránok a keresetüket, akkor a Kreml szankcionálni fogja a Naftogázt, ami azt jelenti, nyilatkozza a Gazprom hivatalosan, hogy ezt követően az ukránok eldönthetik, hogy vagy ingyen szállítják tovább a gázt, mert mi nem fizethetünk, vagy elzárják a gázcsapot. Tehát lényegében a robbantásokkal párhuzamosan kezd elbizonytalanodni az ukrajnai útvonal is. Hozzáteszem, az ukrajnai útvonal kapacitása technikai értelemben 170 milliárd köbméter. Tehát az, hogy 40 milliárdot kötöttek le, az semmit nem jelent, műszakilag megoldható lenne ennek többszöröse is, teljes mértékben kiválthatná az északi áramlat 1-2 szállításait is, és hát marad az utolsó, a negyedik, amit oly büszkén emlegetnek a magyar kormány oldalon, hogy bezzeg a török áramlatnak a meghosszabbítása, ami Bulgárián, Szerbián keresztül eléri Magyarországot, az viszont szállít, de hát ez a legkisebb kapacitású az összes között nem éri el a 16 milliárd köbmétert évente. Tehát mi történik? 2 vezetéken az oroszok akaratából nem történik szállítás, és hát lehet látni például az északi áramlat esetében is, hogy augusztus 28-a előtt hogyan a napi évelei 170 millió köbméter hogyan apad le 40, majd 20 millióra, és a kapacitásnak a 20%-án működik. Tehát ez egy mesterségesen kialakított orosz helyzet, amivel zsarolni próbálja. Nem a szankciók teremtik meg a gáz körüli mizériát, a gáz körüli mizériát az orosz szállításoknak a visszatartása. Ha már említetted itt a vezeték felrobbanást vagy felrobbantást, mit olvastál arról, ki robbanthatta fel az északi áramlat gázvezetékét? Mert hogyha valaki nem tudná, ugye néhány hete szivárogni kezdett a gáz, az Oroszországot a Balti-tenger alatt Németországgal összekötő vezetékeken, pár nappal később pedig világossá vált, hogy szándékos cselekmény okozta, az azt hiszem összesen 4 robbanást. Igen, na most ugye a német sajtó azonnal, ahogy kiderült ez a történet, kicsit könnyű kézzel azt írta vezetőlapok, hogy vagy az ukránok, vagy az oroszok lehettek. Nekem változatlanul kétségeim vannak mind az egyik, mind a másik változattal kapcsolatban. Az ukrán változattal azért, mert ez egy olyan művelet, aminek hihetetlen kockázatai vannak. A lebukás az ukránok számára biztos, hogy nem lett volna jó, és nem hiszem, hogy az ukránok olyan titkosszolgálati eszközzel rendelkeznek, hogy a Balti-tengeren, tehát egy tőlük nagyon távol eső területen ilyen műveletet végre tudnának hajtani. Az oroszok esetében, bár teljesen kizárni nem tudom, de furcsának tartanám, ha az oroszok azon a vezetéken, az egyiket ugye 11-ben adták át, a másik az már egy éve kész, de nem kapott engedélyt, tehát az Északi Áramlat 2. Ez az utóbbi 11 milliárd euróba került, a másik értéke is körülbelül ekkora. Szóval miért robbantana föl Oroszország egy ilyen vezetéket, ami a zsarolási eszköze, a húzd meg, ereszt meg, hogy szállítok, nem szállítok. De hát ha fölrobbantom ezt az eszközt, akkor pont ezt a zsarolási eszközömet veszítem el. Ennek ellenére, miután láttuk, hogy Oroszország ebben a háborúban, és magával a háború elkezdésével is annyi önsorsrontó, teljesen irracionális döntést hozott, hogy nem tudom teljesen kizárni. Van olyan változat, egyelőre még azt sem tudjuk, hogy kívülről robbantották, vagy van úgynevezett
felügyelő vagy tisztító görény, így hívják, ami a vezetékben belül halad, és a gáz esetében, miután nincs ellenállás, nagyon gyorsan tud, tehát nem például az olaj esetében is van ilyen, de az olajáramlattal együtt tud haladni. A gázvezetékben szabadon tudják ezt az úgynevezett görényt, így hívják ezt a szerkezetet, amivel vizsgálják és ellenőrzik a vezetéket belülről. Van olyan feltételezés, hogy a robbanóanyagot ebbe a görénybe lehetett betenni, és hát kívülről senki semmit nem láthatott, oda küldték, felrobbantották. De nem tudjuk, mert semmiféle felvétel egyelőre nem került legalábbis a nyilvánosság elé, hogy olyan robbanó szerkezet volt-e odaillesztve a vezetékre, amit kívülről tettek rá, és akkor ennek a nyomai megfelelőek, vagy belülről robbantották. Tehát ezt se tudjuk. Tehát én a magam részéről volt egy olyan verzió is, hogy amerikaiak csinálták provokációs célból. Őszintén szóval nem nagyon látom az amerikai érdeket sem ebben a történetben. Ha csak abból indulunk ki, hogy kinek az érdeke, akkor előbb jutna a térség néhány országa eszembe, mint sem Amerikáé. Amerika egyébként is az úgynevezett LNG, tehát a cseppfolyós gáz tekintetében hát évi 15 milliárd köbmétert tud szállítani Európába. Nem hiszem, hogy egy ilyen kockázatos műveletet végrehajtana csak azért, hogy ezt a képességét vagy kapacitását Európa felé növelje. Egyébként Európa ennek ellenére idén 70%-kal nagyobb mennyiségű cseppfolyós gázt vásárolt ennek a mizériának, tehát az orosz szállítások visszatartásának a következtében, és nyilván a következő időszakban is ez fog nőni. Tehát visszatérve nem nagyon látom azt az okot és azt a körülményt, ami Amerikát érdekelté tette volna egy ilyen robbantásban. Beszéltünk itt a podcastben is, de számos cikk is született abban a tárgykörben, hogy mit jelent az orosz gazdaságra nézve, ha az egyelőre elég szerénynek mondható uniós energetikai szankciókra az orosz politikai vezetés a gáz- és olajszállítás felfüggesztésével válaszol. Például már most is olvasni lehet, hogy több helyen a levegőben égetik el a gázt Oroszországban. Tehát mit jelent leginkább technológiailag és anyagilag az orosz gazdaságra nézve az orosz gáz- és olajszállítások felfüggesztése, illetve korlátozása? Azt már tudjuk, hogy szeptemberre az orosz gázexport az épp 40%-kal lett kisebb, mint volt egy évvel korábban. És azt is tudjuk, hogy például az északi áramlat augusztus 28-ai leállításával ott Szentpétervár mellett, ahol az északi áramlat a szárazföldről a Balti-tengerre mélyére bukik, ott napi $10 millió érő gázt fáklyáznak el. A nagy tárolók Oroszországban majdnem, hogy teljes egészében fel vannak töltve. Ha nem szállítanak európai irányba, tehát nyugati irányba, akkor egyetlen egy alternatív vezetékük van, a Kínába tartó úgynevezett Szibéria ereje vezeték, amit 19-ben adtak át, annak a kapacitása 38 milliárd köbméter évente. Épp a napokban Putyin többek között azt mondta, hogy rövidesen elindul a Szibéria ereje 2 vezeték Mongólián keresztül Kínába. Ez egy ilyen 50 milliárd köbméteresre tervezett vezeték, ezzel csak egy probléma van, hogy ugyan 2020-tól folyik a tervezése, de nincs aláírt szerződés. Már hogy kivel? A kínaiakkal nincs aláírt szerződés. Ennek ellenére Putyin minden további nélkül azt mondta, hogy pikpak gyorsan megindul ennek építése, de ezzel kapcsolatban 2 dolgot érdemes leszögezni. Az egyik, hogy a mongol miniszterelnök, aki 1 hónappal ezelőtt Vladivostokban a keleti gazdasági fórumon szerepelt, és azt mondta, az erre vonatkozó kérdésre adott válaszként, hogy a Szibéria ereje vezeték építése leghamarabb 2024-ben kezdődhet el, és legjobb esetben is 2029-2030-ra készülhet el. De még egyszer mondom, nincs aláírt szerződés. Ennek ellenére Putyin úgy nyilatkozik róla, hogy ez itt pikpak megtörténik. Mert abban bízik, hogy így módon tudná piacosítani, így módon tudná eladni a így van, tehát hogy pontosan, tehát hogy elforgatja az eddigi európai szállításokat Ázsia irányába, főleg Kína irányában, de hát ez idő, pénz, és van még egy nagy probléma, a technológiai transfer bojkottja, tehát hogy fontos technológiai
technológiai képességek eladásának tiltása közepette nem is tudja technológiailag megoldani. Tehát ez blöff. És Putyinnak azt a minapi kijelentését hogyan kell értékelni, hogy idézzem az orosz elnököt, Oroszország készen áll a gázszállítások újraindítására az Északi Áramlat 2 gázvezeték még üzemben lévő szakaszán, ha az Európai Unió igényli azt, a labda tehát az EU tér felén pattog, el kell dönteni, szeretné-e az Unió a szállítást, de ha igen, Oroszország kész megnyitni a csapot, mondja az orosz elnök. Hát nyilván ez a húzd meg és erezd meg. Ugye az Északi Áramlat 2 több mint egy éve kész, annak csak az egyik vezetékága sérült meg minden jel szerint, a másikon, ami önmagában egy ilyen 27,5 milliárd köbméter szállítására alkalmas, az technikailag megfelel, és hát nyilván ez azt fogja jelenteni, hogy elvileg ezt a mennyiséget tudná szállítani, de hát szerintem itt csak annak a jelzése volt, hogy hát nem mi vagyunk a felelősek a kialakult helyzetért, mi készek vagyunk szállítani, nektek kell megadni az üzembelépést engedélyező dokumentumokat, és mi abban a pillanatban küldjük a gázt. Tehát, hogy hát nem mi miattunk alakult ki ez a konfliktus, hát ti teremtitek meg ezt a konfliktusos helyzetet, ennél többet én ebbe a történetben nem látnék bele. Egy szó mint száz, nyere rövid távon a saját szankcióival Putyin, mert az ugye nem kérdés, hogy hosszú távon biztosan veszít, hiszen ha Európa nagy része most a kényszerhelyzetben függetlenedik az orosz olajtól és gáztól, kérdés, hogy vissza fog-e térni valaha is vásárlóként az orosz piacra? Nagy valószínűséggel nem. Nagyon nehezen tudom elképzelni, hogy egy hosszon elhúzódó háború után, és annak következtében, hogy Európa nyilván megtalálja mind a kőolaj származékok, mind a földgáz esetében, az utóbbi esetében nem gyorsan, de néhány éven belül biztos megtalálja azokat az alternatív forrásokat, amivel kiválthatja Oroszország szállításait. Szóval annak következtében, hogy elveszti az európai piacot, mert nem szállít, annak következtében, hogy nem tud technológiai fejlesztéseket végrehajtani, a Nemzetközi Energiaügynökség legutolsó prognózisa szerint 23 és 25 közötti 3 évben 480-550 milliárd köbméterrel csökken a kitermelés. Ez nem egy évre vonatkozik, hanem 3 évre eloszlik ez a feltételezés, de mutatja, hogy az európai piac elvesztése magát a kitermelési mennyiséget is visszavágja. Orbán Viktor törpének nevezte az Európai Uniót, amely egy óriásnak, Oroszországnak akar diktálni. Igaz, hogy csak energetikai szempontból, minden esetre Gyurcsány Ferenc így összegezte erről a véleményét, idézem, az Európai Unió gazdasági ereje legalább 5-szöröse az oroszországinak. A NATO legalább 12-szer többet költ katonai kiadásokra, mint Oroszország, a NATO hadseregének létszáma pedig 4-szer nagyobb, mint Oroszországé. Mi előbb-utóbb megoldjuk energiagondjainkat. Mi tudunk venni, lehet, hogy drágábban, Oroszország nem fog tudni eladni sehogy, idáig a Gyurcsány idézet. Kíváncsi vagyok, hogy egyetértesz-e a Demokratikus Koalíció elnökének ezen megállapításaival? Hát, energetikai szempontból kétségtelen, hogy a háború előtti időszakban a teljes Európai Uniós gáz szükséglet 40-42%-át Oroszországból szerezték be. Kőolaj esetében is magas a részesedés, de a kőolaj nagyon hosszú ideje globális termék, tehát nagyon sok helyről be lehet szerezni, és a szállítás sem olyan komplikált, mint ugye a gáz esetében, ahol döntően a csövek, egy ideje már ugye a cseppfolyós változat is működik. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy energetikailag volt egyfajta kiszolgáltatottság, de ezt a kiszolgáltatottságot Európa le fogja tudni dolgozni. Hát gondoljunk bele, a 70-es években, a 70-esek elején és a 70-esek végén a nyugat hát 2 olajárrobbanást ért át, és megoldást talált. És a megoldás az nyilván a fogyasztás visszafogása, olyan műszaki megoldások, amelyek segítették, tehát nem csak az elszánásból következett a fogyasztás visszafogása, hanem olyan technikai megoldásoknak a forszírozása indul el, amelyek csökkentik az energiaszükségletet. Biztos vagyok benne, hogy ebbe a kiélezett helyzetben a nyugat a maga technológiai képességeinél fogva meg fogja találni a megoldást. Tehát törpének, akár még ebben az összefüggésben is, hogy energetikai értelemben mi kiszolgáltatottak vagyunk, azért nagyon problematikus, mert Oroszország meg
az energetikai szektor technológiai hátterében van nagyon kiszolgáltatva, mert ezeket a képességeket, ezt a fajta technológiai tudást és technológiai elemet nem a kínaiaktól, nem az arab világtól tudja beszerezni, ezt be tudnánk, tehát mondjuk a kőolaj fúráshoz, vagy a tenger alatti fúrásokhoz szükséges berendezéseket, az Kanadától, Norvégiától, az Egyesült Államoktól tudja beszerezni, azoktól az államoktól, amelyek nyilvánvalóan ilyen körülmények között ezt nem biztosítják számára. De mit jelent az, amit Gyurcsány állít, hogy mi tudunk venni még a drágában is, Oroszország viszont nem fog tudni eladni? Kína, India, az afrikai meg ázsiai országok vevők lennének az orosz energiahordozókra, különösen, ha az orosz kényszerhelyzet miatt olcsóbban kapják meg, nem? Igen, ennek bizonyos elemeit láttuk is. Például március és május között a kínaiak dupla annyi kőolajat vásároltak, mint korábban, az indiaiak meg hatszorozták a vásárlásaikat. Később ez csökkent. Nyilván ki akarták használni azt az időt, mert sejtették, hogy itt biztos, hogy az olajra vonatkozóan is elindul valami szankciós politika. Ugye itt a problémát az fogja okozni december 5-e után, hogy azok a tankerek, amelyek mondjuk Kínába, vagy Indiába, vagy afrikai piacok felé vihetnék az orosz olajat, ezek a tankerek rendelkezésre állnak-e? Nem fognak-e félni azok a szállítóvállalatok a másodlagos szankcióktól? És biztosító társaságok. Hát ezeket a tankereket biztosítani kell, amikor ezekkel az olajszállítmányokkal kimennek a tengerre. Lehet ázsiai biztosító társaságokat is találni, de valahogy inkább a londoniakat kedvelik, és a nyugati nagy biztosító társaságokkal szeretik ezek a szállítmányozókat, a hajóikat biztosítani. Tehát azt akarom csak mondani, hogy lehet, hogy lenne kedve, különösen, hogy a szankciók miatt legalább 30%-kal olcsóbban kénytelen majd adni Oroszország az olaját. Lehet, hogy lennének, akik vásárolnak, csak nagyon kérdéses, hogy el tudják-e juttatni ezekre a piacokra. Ez nagyon-nagyon kérdéses. Ahogy korábbiakban te is mondtad, már a háború előtt is ugye egyre magasabb volt a szénhidrogének piaci ára, tehát az energiahordozók nem kizárólag a háború miatt kezdtek el drágulni, ahogy az infláció sem csupán a háború hatására alakult ki. Más kérdés az, hogy természetesen mindkettőt a háború meglökte. Magyarországot mind az infláció, mind az energiahordozók árnövekedése erőteljesebben sújtja, mint a többi európai országot. Orbánék a pénzszűkén, ha jól figyelem, most úgy segítenek, hogy egy körülbelül 1,9 milliárd eurós gázszámla rendezésére haladékot kértek az orosz Gazpromtól, és ezt meg is kapták minden jel szerint. Miért kapták meg ezt a kedvezményes fizetést? Hát gondolom azért, mert egyrészt az oroszok meg akarják erősíteni Orbánt abban, hogy érdemes ezt a különutas politikát vagy retorikát fenntartani, folyamatosan kétségeket ébreszteni a szankciók helyességét illetően. Esetleg az oroszok abban is bíznak, hogy Orbánnak sikerül ezt-azt elérni ebben az ügyben, mint ahogy például sikerült elérni Kirill patriarcha esetében is, hogy vegyék ki a 6. szankciós csomagból, mint olyan szereplőt, akit szankcióval sújtanának. Itt azért megjegyezném azt, ami nem biztos, hogy a hallgatók számára ismert, hogy az ukrán pravoszláv egyház az 2018-ban egyik része autokefalitás, tehát önállóságot nyert. De az önállóvá vált ukrán egyház mind a klérus, mind pedig a hívek tekintetével jóval kisebb, mint az a része az egyháznak, amelyik hű maradt a moszkvai patriarhátushoz. Na most pont azokban a napokban, amikor Orbán Viktor a vallásszabadság védelmére hivatkozva elérte, hogy vegyék ki Kirillt a szankciós csomagból, pont ezekben a napokban a mindaddig Kirillhez hű része az ukrán egyháznak bejelentette, hogy Kirill háborús megnyilatkozásai miatt szakít Moszkvával. Most felteszem a kérdést, vajon ki látja pontosabban Kirill szerepét? Azok az ukrán pravoszláv papok, akik kitartottak az utolsó pillanatig Moszkva mellett, vagy a magyar miniszterelnök és tanácsadói? Az biztos, hogy a magyar gazdaságot és a forintot tényleg jobban sújtja a jelenlegi helyzet, mint mondjuk Európa más országait. Orbán erre ugye azt mondja, a gazdagabb nyugat-európai országok megengedhetik maguknak, hogy óriási rezsitámogatást nyújtsanak a lakosságnak is, meg a vállalkozóknak is. Mi ezt nem tehetjük meg, mondja a magyar miniszterelnök, mert szegény ország vagyunk. De kinek az elhibázott gazdaságpolitikája miatt
miatt vagyunk még mindig szegény ország. Kérdés, hogy a magyarok megélhetési dühét át lehet-e fordítani majd megint Brüsszel, a migránsok, a baloldal ellen, ahogy 12 éve szakadatlanul teszi ezt a hivatalban lévő magyar kormány, illetve annak vezetője. Hát nyilván ezzel próbálkoznak, tehát amit csak lehet a háborúra fognak. Ugye itt csak azt is érdemes megjegyezni, hogy a pénzromlás, tehát hogy a vezető valutákhoz képest hogyan áll a forint, az összes térségbeli valutához képest sokkal rosszabbul teljesít Magyarország, illetve a magyar forint, de a legfeltűnőbb és a leginkább beszédesebb, hogy az ukrán hrivnyához képest is. Van egy ilyen nemzetközi, vagy egy ilyen globális mércéje a segítségi küszöbnek, a Világbanknak van egy ilyen mutatója, hogy azok az emberek, akik napi $6.85 alatti jövedelemből kénytelenek élni, ők vannak a globális szegénységi küszöb alatt. Ukrajnában 5,5% volt ezek aránya 2021-ben, most a háború következtében 25%-ra nőtt. Na most ebben az Ukrajnában a hrivnya vásárlóerejét sokkal jobban tudja tartani, mint a forint. De ha már itt tartunk, akkor a társadalmi reakciókról is beszéljünk, kérem. Mivel Európában a rezsiszámlák az égbe szöknek, de ki tudja, lesz-e kellő meleg a lakásokban télen, vagy lesz-e elég benzin az autókba. Sokan azt jósolják, az európai polgároknak hamarabb lesz elegük az Európai Unió szankcióiból az oroszok büntető intézkedése miatt, mint az oroszoknak a gazdaság és a fogyasztás drasztikus visszaeséséből. Putyin tehát joggal számít az európai politikai helyzet elmérgesedésére és a jobboldali populisták előretörésére, miközben a saját közvéleményét így vagy úgy uralni próbálja. Mindezekről te mit gondolsz? Hát nyilván demokráciákban mindig sokkal nehezebb helyzetben vannak a kormányok, mert nekik valóban figyelni kell a közvélemény alakulására, és autokráciákban pedig az a közvélemény nagyon hatékonyan manipulálható, sőt bizonyos értelemben figyelmen kívül is hagyható, és hát ezt látjuk, ahogy Oroszország is egy ilyen manipulatív diktatúrából egyre inkább a nyers erőszakot alkalmazó diktatúrává válik. Ennek ellenére én azt látom, hogy a kormányok döntő többsége nyugaton átérzi a felelősségét és a súlyát annak, hogy a szankciós politika még mindig sokkal olcsóbb, mint hogyha megengednénk azt a helyzetet, hogy fölboruljon az a világrend, ami ellen Oroszország ezt a háborút folytatja. És hát a kérdés az, hogy ezek a kormányok és azok a felelős értelmiségiek, újságírók, a közbeszéd formálói meg tudják-e győzni a társadalmat arról, hogy felismerje, hogy még mindig ez az sokkal olcsóbb, most az erkölcsi szempontokon túl még mindig ez a sokkal olcsóbb megoldás, hogy most így támogatjuk és állunk ki Ukrajna mellett, mint sem, hogy feladjuk ezt a támogatásunkat, és beláthatatlan következményeket idézünk elő. De te elképzelhetőnek tartasz olyan helyzetet, amikor kormányok sora bukik Európában a lakosságok elégedetlensége miatt, és az uniós tagállamok visszanyesik az Ukrajnának szánt támogatásokat, ami persze egyértelműen Putyint erősítené? Hát azt, hogy itt sorozatban erre kerüljön sor, azt nagyon valószínűtlennek tartom. Nyilván lesznek olyan országok, ahol már most is a közvéleménynek nagyon jelentős része, például, hogyha jól vagyok tájékozódva, akkor például Olaszországban például eléggé rezeg a léc a támogatók és a szankciós politikával szemben fellépők között. Szóval hát biztos lesznek ilyenfajta politikai változások, de hogy itt általános és erős tendenciaként jelenne meg, ezt én majdnem teljes egészében kizártnak tartom. A magyar miniszterelnök miközben ugye megszavazza az uniós szankciókat, itthon azt mondja, hogy mindent meg kell tenni, hogy Európa ezeket a szankciókat legkésőbb az év végén visszavonja. Szerinte ugyanis, ha megszűnnének ezek a szankciók, akkor az árak rögtön a felére esnének vissza, Európa gazdasága újra erőre kapna, és el tudná kerülni a fenyegető recessziót. Jól értem ugye, hogy nem azt mondja, hogy az uniós energetikai szankciókat kell megszüntetni, ilyenek ugyanis egyelőre csak mutatóban vannak, hanem Putyin bosszúszomját kell lecsillapítani, hiszen az uniós szankciók miatt zárja el a csapot Európa felé. Holott a bosszúszom lecsillapításának legjobb módszere, hát nem más, mint a háború abbahagyása lenne. Tehát nem lenne logikusabb például Putyintól követelnie ugyanezt Orbánnak? De pontosan erről van szó. Soha nem halljuk, hogy a béke feltételének azt fogalmaznák meg, hogy Putyin hagyjon fel háborújával és vonja ki a csapatokat. Hát ennél egyszerűbb megoldása a békének alig ha képzelhető el, miután a felelősség
felelősség is az övé. A hvg.hu oldalain olvastam azt a véleményt, hogy a szankcióellenesség is mutatja, Orbánnak minden fontosabb az ukránok életénél, hogy számára a háború tulajdonképpen semmi máshol nem szól, mint arról, hogy nekünk magyaroknak jó legyen, és lehetőleg Putyin se nagyon üsse meg a bokáját. Kérdezem, hogy egyetértesz-e a HVG cikkírójával, Nagy Iván Lászlóval, aki azt írja, hogy rongyemberek leszünk a világ szemében, vagy a rongyember minősítést a világ fenntartja Orbánnak, ahogy Gyurcsány Ferenc ennek hangot is adott? Ugye óhatatlanul egy idő után a kormányt és a politikai közösséget hát nehéz lesz szétválasztani, még akkor is, hogyha nyilván a magyar társadalom nem jelentéktelen része azt gondolja, hogy ebben az aljas és semmivel nem indokolható háborúban egyetlen kötelességünk van az ukránok melletti kiállás, és hogyha van is problémánk Ukrajnával, akkor majd a háború után kellene ezt tisztázni. Nincs kétségem, hogy a magyar társadalom nem jelentéktelen része így gondolja. Szégyellheti magát a kormány, amelyik úgy gondolkodik, hogy bizonyos gazdasági szempontok, vagy az, hogy néhány fokkal esetleg itt-ott hidegebb lesz. Szóval, hogy ez a szatócs szempont, ez képes minden mást felülírni. Vannak helyzetek, amikor az erkölcsi és a nagy stratégiai döntések felül kell, hogy írják a gazdasági szempontokat. És ez a háborús helyzet mind nagy stratégiai szempontból, mind erkölcsi szempontból szerintem egyértelműen kijelöli a helyünket, és ez a hely az ukránok sokoldalú támogatása mindaddig, amíg győzelemmel nem fejezik be ezt a háborút. Itt szerintem nincs kompromisszumnak helye. Én már önmagában azt sem értem, hogy Orbán miért nem érzi fenyegetésnek azt az opciót, hogy esetleg Oroszország megnyeri a háborút, és ez az igen agresszív hatalom így közvetlen szomszédunk lesz, amely már a háború előtt is követelte, hogy a többi volt szocialista ország mellett Magyarország is állítsa helyre a 97 előtti állapotokat, azaz szakítsa meg a kapcsolatait a NATO-val. Hát igen. Mert ugyanis, hogyha legyőzi Ukrajnát, akkor nem marad más választás, hiszen nyomulni akar. Ez bejelentette sokkal korábban. Így Putyin. van, illetve semmi garancia nincs arra, hogy ha győz, akkor ez a győzelem nem inspirálja újabb és újabb területek megszerzésére. Tehát az sem véletlen, hogy a nyugati hatalmak egy része, főleg az amerikaiak, a britek, de ide tartoznak a lengyelek, ide tartoznak a balti államok, és ide tartozik a jelenlegi ukrán vezetés is, azt gondolja, hogy az egyetlen garancia Ukrajna és ezen keresztül Európa számára, hogy olyan súlyú vereséget kell mérni Oroszországra, hogy meg se forduljon a fejébe a későbbi vezetésnek, vagy Putyinnak, ha helyén marad, egy újabb hasonló kaland elindítása. Nem az lesz a garancia, amit szerződésbe foglalnak, legyen az a szerződés egy tűzszüneti megállapodás, vagy egy békeszerződés, az utóbbit egyébként nagyon távlatinak gondolom, hanem az a garancia, hogy a képességét veszítse el Oroszország, és ennek pedig az az oka, hogy 5 nemzetközi szerződésben vállalt garanciát Oroszország Ukrajna területi épsége, határai tiszteletben tartása és szuverenitásának tiszteletben tartására. Akkor a 6-at miért tartaná be? Tehát 5 olyan szerződés volt, amelyben garantálta Ukrajna szuverenitását. Így van. Az 5 között van egy, amit 2003. januárjában írtak alá, ami egy delimitációs szerződés, egy olyan szerződés, amiben pontosan kijelöli a két oldal, hogy hol húzódik a két ország közti határ. Ezt egyébként törvénybe maga Putyin foglalja. Tehát amikor egy nemzetközi jogi megállapodás a belső törvény részévé válik, azt az elnök jegyzi ellen, tehát ez Putyin idején történik, de ebből épp 5 van. Tehát ha 5-ön simán keresztül lépett, akkor hogyha most aláír valamit, mi a garancia, hogy betartja? Ezért mondják ezek a nyugati hatalmak, és Ukrajna is, hogy olyan vereséget kell mérni Oroszországra, ami képtelenné teszi arra, hogy ismét vagy belátható időn belül hasonló dolgot kövessen el. Na, ha már itt tartunk, akkor beszéljünk egy keveset a háború kimeneteléről is. Először is ugye a fiatal férfiak tömeges kivándorlása, amely Putyin részleges mozgósításának hatására megindult, jelzi-e azt, hogy az orosz közvélemény megfordult? Hát ezt talán még nem jelzi, de azt jelzi, hogy a háború közel jött hozzájuk. És főleg az a része az orosz társadalomnak, amelyik tájékozott, amely világosan látja ennek a háborúnak az aljasságát és értelmetlenségét.
ez a része a társadalomnak fogta menekülőre. Nem tudjuk pontosan, hogy hányan mentek ki, nagyon széles az a diapazon, ahogy adatokat lehet erre vonatkozóan olvasni. Valószínűleg az első nagy hullám, ami közvetlenül február 24-e után volt, illetve a most szeptember 21-e utáni, ez 500 és 800 ezer ember közötti emigrációt jelent. Nem tudjuk, hogy hányan jönnek vissza, már esetleg jöttek vissza, de mutatja, hogy az orosz társadalom nem jelentéktelen része, és a legtájékozottabb része nem tudja elfogadni ezt a háborút. És még egy érdekes dolog van, hogy a legfrissebb közvéleménykutatások azt mutatják, hogy a 18 és 25 év közötti legfiatalabb korosztály 57%-a elutasítja a háborút. Az orosz fiatalok. Viszont az idősebb, az 50 fölötti, 50 és 59, aztán 60 és 60, tehát ahogy az 50 fölötti részbe, ott 80% fölötti támogatja. De mutatja, hogy a fiatalabb nemzedék az nem csak az állam által irányított médiumokból tájékozódik, sok egyéb forrása van, és sokkal világosabban látja ennek a helyzetnek a drámáját, tehát van elmozdulás. Tehát azzal, hogy a háború beköszöntött, bekopogott hozzám, ezzel nyilvánvalóan egy érzelmi fordulat indult el, és az érzelmi fordulat akkor teljesedhet ki, hogyha ezek a mozgósított emberek a frontra kerülve sokkal nagyobb arányban vesznek el, és erről a társadalom tudomást szerez, az lehet, hangsúlyozom, nem feltétlenül következik be, nyilván manipulálni fogják az adatokat, nem fogják nyilvánosságra hozni, maximálisan próbálják titkolni a tényleges helyzetet, de mégis nehéz lesz eltitkolni, hogyha ilyen drámai fejlemény következne be a veszteségekbe, az egy újabb érzelmi fordulatot indíthat el. Ugyanakkor azt is olvastam, hogy ez a frissen bejelentett katonai mozgósítás fordulatot hozhat, országszerte erősödhet az ellenállás, ameddig inkább az orosz nagyvárosokban volt érzékelhető. A jól képzett munkaerő egy része, ugye ezt már megbeszéltük, nyugat felé veszi az irányt, amit meg fog érezni az orosz gazdaság. Félő, ez Deák András, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Stratégiai Védelmi Kutatóintézetének tudományos főmunkatársa írja, hogy félő, hogy Vladimir Putyin esetleges távozása után egy még rosszabb korszak köszönhet Oroszországra. Osztott kollégád véleményét? Hát annyira nem tudjuk, hogy mi a helyzet Putyin után, hogy akár ez a lehetőség is benne van. Tehát azt látjuk, hogy az orosz médiatérben vannak radikálisabb megnyilatkozók, mint Putyin. Most az a furcsa helyzet állt elő, hogy az a Dmitri Medvegyev, aki 2008 és 2012 között elnöke volt Oroszországnak, most sokkal radikálisabb és időnként egészen elképesztő dolgokra ragadtatja magát Twitter bejegyzéseiben. De nyilván ez egy szerep. Ez egy szerep, pontosan ez a szerep, és az az érdekessége, hogy még a 2008-12 közti időszakban, amikor Medvegyev elnök, Putyin miniszterelnök volt, akkor a jó rendőr szerepét a Medvegyev töltötte be, tehát a világra nyitott, együttműködést kereső, modernizálódó Oroszország hangja Medvegyev volt, és Putyin volt az, aki ehhez képest a konzervatív hangsúlyokat képviselte. Most pont fordított, most azt a szerepet osztották rá, hogy hát ő az, aki aztán itt valami nagyon keményeket mond, de az egész habitusból árad, hogy mennyire hamis ez a dolog. Igen. De itt vannak azért más szereplők, akik megszólalnak, Ramzan Kadyrov, ugye a csecsen hadúr, aki hát korlátlan egy ilyen satrafaként irányítja a csecsenföld életét, és hát mögötte minimum egy ilyen 40 000-es magánhadsereg áll, már olyan értelemben magánhadsereg, hogy nem tudjuk, hogy a lojalitása az ki iránt, csak Kadyrov iránt, vagy adott esetben a közhatalom más szereplő iránt is fennáll-e, úgyhogy ő mögötte, tehát fölneveltek valakit, aki kockázatot jelenthet, vagy ott van ez a Prigozsin nevű Putyin szakácsa, aki meg a Wagner csoportnak a szervezője, finanszírozója, szóval ezek egészen elképesztő nyelven, tehát sokkal radikálisabban nyilatkoznak meg, mint Putyin. Nem tudjuk, lehet rosszabb is, mint amit Putyin képviselt, de lehet abban az értelemben jobb is, hogy kerülhet a helyére olyan, akár átmenetileg katonai vezető, akár valamilyen kollektív testület, amelyik legalább azt a józanságot képviseli, nem azt, hogy most itt hirtelen demokráciát akarunk csinálni Oroszországban, hanem legalább azt a józanságot képviseli, hogy kivezeti az országot gyorsan ebből a háborúból. Ez szerintem Oroszország, nem csak a világ, de Oroszország érdeke is lenne. Nem zárom ki, hogy
hogy ilyen személy vagy ilyen testület ragadja majd egy pillanaton magához a hatalmat, de a Deák Andrásnak abban igaza van, hogy semmi garancia nincs, hogy nem egy rosszabb és nem egy héjább szereplő, akár csak átmenetileg is szerzi meg a hatalmat. Sajnos semmi garancia nincs, hogy ne ez történjen. Ami a jelenlegi hadi helyzetet illeti, szerinted az ukrán hadseregre inkább jellemző hadi sikerek, tehát a falvak, illetve a városok visszafoglalása, valamint az a hír, hogy az orosz katonák állítólag fejveszve menekülnek az ukrán hadsereg elől, jelenti-e Putyin hadi képességei meggyengülését, vagy talán sohasem voltak olyanok, mint amilyen színvonalúnak a világ azt képzelte? Hát valószínűleg inkább az utóbbiról van szó. Látjuk, hogy tehát több minden ebben a kudarcban, azt hiszem, több minden szerepet játszik. Ugye hibrid hadsereg az orosz hadsereg, tavasszal és ősszel is van behívott kb. 200 000-es kontingens, és van egy jelentős rész, amelyik szerződéses katona, tehát hivatásának tekinti azt, hogy katonaként szolgál. Na most, hogyha ez a döntően mégiscsak szerződéses katonákból álló rész, mert hogy Putyinék egy idő után tényleg arra a döntése jutottak, hogy sorállományt nem visznek a háborúba, legalábbis korábban ez volt a helyzet. Ha ezek nem tudták legyűrni az ukránokat, akkor a mostani mozgósítással vajon mit tudnak elérni? Ezek a kényszerrel a frontra vitt emberek majd fordulatot tudnak előidézni? Nem is kapnak igazán komoly kiképzést. Szóval nekem kétségeim vannak abban a tekintetben, és bár nem vagyok katonai szakértő, de én a nyár elejétől bíztam abban, hogy ahogy megérkeznek ezek a modern nehéz fegyverek nyugatról, és megfelelő képzettségű ukránok kezébe kerül, és megfelelő számban lesznek ezek a fegyverek, itt ugye a HIMARS-okról beszélünk, de más ilyen fontos generációval az orosz fegyverrendszereket megelőző, meghaladó modern fegyverek kerültek be Ukrajnába. Az ukránok eltökéltsége, motiváltsága, modern fegyverekkel való ellátottsága szemben a rosszul szervezett, alul motivált orosz hadsereggel, még a létszámában nagyobb is, hát kellett, hogy fordulatot idézzen elő, és ez a fordulat augusztus-szeptemberben bekövetkezett, és nehezen tudom elképzelni, hogy az oroszok ezt a fordulatot visszacsinálják, még azon az áron is, hogy majd 300 000 vagy 400 000 embert próbálnak a frontra vinni. Nincs. Miért kell egy fiatal embernek Hersonnél elesnie? De mondok még egy utolsó dolgot. Hát a napokban kezd kiderülni, hogy 1,5 millió mundér az orosz oldalon eltűnt. Na most nyilván nem úgy kell elképzelni, hogy valaki hazavitte 1,5 millió ruházatát az orosz hadseregnek, hanem elkülönítették a pénzt, és a pénzt vitték haza. Na most azért ez sokat elárul. Egyrészt azt mutatja, hogy a korrupciónak is lehet időnként jótékony hatása, amikor a hadseregre szánt pénzek egy része nem oda kerül, ahonnan kellene. Tehát ez is szerepet játszik, hogy kialakul egy önkép a hadseregben, de a korrupció miatt egy csomó pénz nem oda kerül, mint ahová szánták. Ennek következtében hát azok a tankok nem úgy működnek, nem úgy vannak felszerelve, és alapvető védelmi eszközök hiányoznak szerencsétlen orosz katonáknak. Bár az, ami történt pár napja, hogy hosszú hónapok után Kijevvel szemben az oroszok offenzív támadást indítottak, mintha mégiscsak azt mutatná, hogy Putyinnak azért vannak még tartalékai, nem? Hát nyilván vannak tartalékai, de például a kalibr szárnyas rakétákat az orosz hadipar 2 hét alatt tud egyet gyártani. Ugye a Hruscsov azzal dicsekedett annak idején az amerikaiaknak, hogy mi úgy gyártjuk a rakétákat, mint mások a virslit. Megjegyzem, egyébként a virsli hiánycikk volt a Szovjetunióban, de nyilván egy kis helyismeret azt mutatta volna, hogy hát ha úgy gyártjátok, mint a virslit, akkor ebből olyan sok nem lehet. Szóval azért az orosz hadipar nincs abban a helyzetben, hogy ezeket a drága rakétákat pikpak előállítsa. De nincs például Oroszországnak sokkal fejlettebb harci eszköze vagy eszközei nincsenek, amelyeket be tudna vetni, vagy rögtön akár februárban bevethetett volna Putyin? Hát szerintem nagyon sok nincs. Tehát például az, amit 2018 márciusában az emlékezetes elnöki üzenetében, amikor az elnöki beszédnek több mint felét az új hadi technikai csodafegyverek bemutatásának szentelte, hát azok például a cirkon
hiperszonikus rakétából, állítólag néhány példányuk van, és nagyon sok mindenből csak tényleg majdnem, hogy bemutató darabok vannak, és láthatóan például az Armata tankjukat, a legutolsó generációhoz tartozó tankjukat nem is látjuk az ukrán hadszintéren. Valószínűleg ezeket olyan drágának és értékesnek találják, hogy nem merik kockáztatni. Nem nagyon látom azt a hadipari hátteret és azt a hadipari minőséget, amelyik a nyugati fegyverekkel fel tudná venni a versenyt, és kínai russzisták, illetve nem biztonságpolitikával foglalkozó szakértők néhány hónappal ezelőtt megszólaltak, olyan szakértők, akik a legfelsőbb kínai vezetést konzultálják ilyen ügyekben, és ők nagyon világossá tették, hogy számukra érthetetlen egyrészt a hadviselés módja, amelyik szerintük a modernitástól, a modern hadviselés kívánalmaitól messze elmarad, és hát azt érzékelik, hogy a fegyverek is generációs különbségben vannak a nyugatról bejövő fegyverekhez képest. És például igazán bevethető drónjaik, csapásmérő drónjaik nincsenek, ezért kellett például Irántól 2400-at vásárolniuk. Néhány napja olvastam a hvg.hu-n egy latolgatást, hogy tudnék Oroszország valószínűleg kerülne minden olyan akciót, amely egy NATO tagország szuverén területe elleni fizikai támadásként értelmezhető, mert Putyinnak nem érdeke egy NATO-Oroszország konfliktus kirobbantása. Csak nem tudom, és ez ugye eszembe jutott a cikk olvasása közben, hogy érdemes-e arra alapozva számolgatni bármit, hogy szerintünk mi Putyin érdeke és mi nem, és nem azért, mert Putyin őrült vagy elmebeteg, hanem mert akit a hatalmi gőg és az akarnokság vezérel, mint például az orosz vezért, azt vagy nem érdekli, mi az érdeke, csak a saját mindenhatóságában hisz, vagy másként gondolkodik érdekekről, mint az, aki józanul képes mérlegelni, nem? A józanész szerint Oroszországnak ez a háború sem volt érdeke, mégis Putyin fogta magát és kirobbantotta. Teljesen egyetértek, szóval magamat is óvatosságra inteném, mert hogy próbáltam racionális érveket a háború előtt felsorakoztatni, amellett, hogy ez a háború nem történhet meg, mert ez orosz nézőpontból is önsorsontó, úgyhogy ez az óvatosság ebben a tekintetben is indokolt, hogy teljesen irracionális és önsorsontó lenne, hogyha a NATO országgal kerülne közvetlen konfliktusba Oroszország, szóval ennél hogy is mondjam, öngyilkosabb lépést nehéz elképzelni. Bízom benne, hogy ez a fajta racionalitás jelen van Putyinban is, de hát láttuk, hogy nem egy esetben lépnek olyasmit, amit nem is gondoltuk volna. Elképzelhető az szerinted, hogy Putyin majd azzal próbálja meg lezárni ezt a háborút, hogy beéri a most elszakított ukrán országrészekkel, és ezt állítja be győzelemként? Hát elvileg megtehetné, sőt az az érzésem, hogy egy ideje már nagyon szívesen megtenné, csak hogy az ukránok nem hajlandóak leülni vele. Mert az ukránok politikai célja ebben a háborúban nagyon világos és konzekvens. Ők azt mondják, hogy a február 24 előtti állapotot szeretnék helyreállítani, de szerintem, hogyha beszakad több helyen az oroszok frontja, akkor még azt sem zárnám ki, hogy akár a Krím visszaszerzésével is próbálkoznak. Tehát pillanatnyilag az a helyzet, hogy furcsa mód nem az oroszok diktálják a feltételeket, hanem az ukránok szabnak feltételt abban az értelemben, hogy csak akkor, hogyha visszaszereztük a területeinket, akkor leülünk tárgyalni. De ráadásul most az utolsó bosszú rakétasorozat, ami ugye a Kercsi híd, tehát a Krímet az Oroszországi Föderációval összekötő Kercsi híden történt robbanás után történik meg ez a rakétatámadás sorozat, döntően egyébként civil célpontokkal szemben. Kijev ellen. Így például Kijev ellen is. Szóval azok után, hogy ez a bosszú hadjárat rakétacsapások formájában elérte Kijevet is, lényegben törvénybe foglalták Ukrajnában, hogy Zelenszky semmilyen körülmények között nem tárgyal Putyinnal, csak Putyin utódjával. Tehát most már az ukránok nem csak azt a feltételt szabják, hogy kikergetjük, visszakergetjük a területeinkről az oroszokat, azt a feltételt is, hogy aki ilyet megtesz, akinek parancsára ilyen történhet, mint ami történik a rakétatámadások nyomán ismét, azzal nem is vagyunk hajlandóak tárgyalni. És mit jelentene Ukrajna győzelme ebben a háborúban? Oroszország teljes szétesését, és nem csak a putyini garnitúra bukását, hanem azért a szemléletét és politikáit is, amelyet ezek az emberek képviselnek.
Hát azt hiszem, hogy az ukránok politikai célként és egyben győzelemként azt fogadnák el, hogyha a február 24 előtti állapotot helyreállítják, és egyfajta bónusznak tekintenék, ha még a Krímet is vissza tudnák foglalni. Ezen túl nyilvánvalóan ott marad a biztonsági garancia kérdése, és biztonsági garancia lényegében két módon érhető el. Az egyik, amiről szintén beszéltünk, hogy vagy olyan vereséget mér a háború során Ukrajna nyugat segítségével Oroszországra, hogy belátható időn belül Oroszország nem kockáztat meg hasonló kalandot, vagy ismét napirendre kerül Ukrajna NATO tagsága. Szinte biztos, hogy a NATO tagság ügye az nem kerül le a napirendről, és amikor vége lesz ennek a háborúnak, akkor azt hiszem, hogy a nyugat vezető hatalmai között sok olyan hatalom lesz, amely pártfogója lesz ebben a kérdésben Ukrajnának. Ha Putyin ilyen helyzetet látna előállni, azaz a saját bukását, elképzelhetőnek tartod-e, hogy valóban bevet valamiféle atomfegyvert? Én két olyan célt látok, aminek jegyében vagy aminek érdekében Putyin fenyegetőzik a nukleáris fegyver alkalmazásával. Az egyik ilyen cél, hogy minél inkább próbálja távol tartani a nyugatot ettől a konfliktustól, és arra próbálja rábírni, hogy ne fokozza a támogatását, Ukrajna felé nyújtott támogatását, ne szélesítse ezt ki. A másik cél pedig, hogy ennek a fenyegetésnek, nukleáris fenyegetésnek a hatására a nyugat próbálja afelé terelni Ukrajnát, hogy akár területi engedmények árán is, de itt a nukleáris fenyegetettség árnyékában mégiscsak fogadd el a fegyverszüneti feltételeket. Na most egyelőre egyik jelét sem látom. Katonai értelme egyébként taktikai atombomba bevetésének, amik hát néhány kilotonnásak, hát ha egy-kettőt vetne be a frontvonalon, annak különösebb katonai jelentősége nem lenne. Ha katonai fordulatot akarna előidézni, tehát föltartóztatni az ukrán támadást, hát legalább egy tucat vagy annál nagyobbat kéne bevetni. Ebben az esetben ez viszont lépéskényszerbe hozná a nyugatot. Nem tudom elképzelni, és most már nem csak, hogy én nem tudom elképzelni, de magasrangú, magát meg nem nevező NATO tisztségviselő nyilatkozta a napokban, hogyha arra ragadtatná magát, és itt számot sem mondott, csak ha arra ragadtatná magát Oroszország és Putyin, hogy nukleáris fegyvert alkalmaz, ez a nyugat fizikai válaszát váltaná ki, amihez azt tenném hozzá, hogy nem csak, hogy fizikai térben lenne válasz, hanem egy nagyon jelentős kibertámadást is indítanának, fontos, mondhatni, kulcsjelentőségű rendszereket bénítanának le, egészen biztos vagyok. És ezzel szerintem orosz oldalon is tisztában vannak. Olyan rendszerekben lehet jelen Amerika, orosz kritikus rendszerekben, energetika szállítás központjaiban, olyan vezérlőpontokon, amiről lehet, hogy az oroszok nem is tudják, hogy blokkolni tudják majd az amerikaiak. Tehát majdnem, hogy... És ez mit jelent akkor Oroszországnak? Hát azt például jelentheti azt is, hogy például az energiaszállítás rendszere lebénul. Tehát a belső szállító gázszállító vagy kőolajrendszerek azok lebénulnak. Jelentheti azt is, hogy a Kreml vezérlőpontjába telepítettek valami olyasmit, ami olyan kommunikációs zavarokat okoz, aminek megint csak beláthatatlan következménye lenne. Ugye a biztonságnak egy egészen új fogalma jelent meg azzal, hogy nem csak a fizikai térben állnak szemben hatalmak, hanem a kibertérben is. És ugye mindig az a probléma, hogy biztos lehetsz-e abban, hogy a kritikailag fontos rendszerek olyan védelemben részesülnek, hogy az ellenfél oda nem telepíthetett valami olyasmit, ami egy adott pillanatban blokkolhatja aznak a rendszernek a működését. A 20. század derekán láttad, hogy a szemben álló félnek hány tankja van, hány lövege van, de a kibertérben mindig ott van az a bizonytalanság, hogy én észrevettem-e azt, hogy telepítettek abba a térbe bármit is. És hát láttuk, hogy hogyan tudták például az iráni atomprogramban fontos szerepet játszó centrifugát lebénítani úgy, hogy lényegében mégiscsak abba az autonóm rendszerbe telepíteni tudtak olyan programot, amely ezeket a centrifugákat tönkretette.
ki tudja, hogy hogyan és milyen úton érzékeny és fontos kritikus rendszerekbe az amerikaiak korábban nem telepítettek-e ezt vagy azt. Ugyanakkor az amerikai katonai vezetők szerint mindegy, hogy taktikai vagy stratégiai atomfegyvert vetne be Putyin, Amerika arányos csapással válaszolna. Jeffrey Edmonds, Oroszország szakértő még májusban kifejtette, hogy nem valószínű, hogy az USA nukleáris fegyverekkel reagálna, főleg, hogy Oroszország ebben a forgatókönyvben nem egy olyan országot támadna meg, amely az amerikai nukleáris védőernyő alatt áll. David Petraeus nyugalmazott amerikai tábornok és a CIA volt igazgatója úgy gondolja, az Egyesült Államok és szövetségesei egy orosz nukleáris detonáció után csak konvencionális fegyverekkel semmisíthetnék meg az Ukrajnában lévő orosz katonai erőket, és elsüllyeszthetnék a Fekete-tengeri orosz hadiflottát. Én is így gondolom. Nem vagyok ugyan katonai szakértő, én is, amikor az előbb fogalmaztam a fizikai csapás alatt, olyan katonai csapást, hagyományos fegyverekkel végrehajtott csapást értek, ami rendkívül érzékenyen érinteni az orosz hadsereget, de majdnem úgy biztos vagyok, hogyha atomfegyvert alkalmazna Oroszország, abban az esetben neki azzal a kockázattal is számolnia kellene, hogy nagyon erős, nagyon pontos, nagyon hatékony, hagyományos fegyverekkel válaszcsapást, és a kibertérben is válaszcsapást fog kapni. Ha Ukrajna győzne, mit jelentene ez ránk magyarokra nézve? A Kantar nemzetközi kutatócég online felmérése szerint a magyarok 46%-a mérsékelten, 31%-a erősen, 8%-a pedig teljesen oroszpárti. Akkor nem igen van különösebb értelme különbséget tenni a magyar lakosság és vezetői között, amennyiben ez a felmérés megfelel a realitásoknak. Hát ezek szerint az a szorgalmas és kitartó munka, amit Ukrajnával kapcsolatban a kormányzat képviselt, az beérett, és a magyar társadalom hajlandó ezt elfogadni. Hát, hogy mit jelentene a győzelem Magyarország számára? Hát nyilván azt jelenteni, hogy itt a szomszédságunkban nem csak egy katonailag nagyon erős hatalom emelkedne föl, hanem politikailag is egy olyan súlyú szereplő jelenne meg Európa keleti részében, amelyik hát nagy befolyással lenne a térségünkre. Különösen, hogyha arra gondolok, hogy még a Boris Johnson idején komolyan felmerült egy önálló szoros szövetség kialakítása a britek, lengyelek és ukránok, illetve a baltiak részvételével, ami egyébként azt is jelenteni, hogy a németek és a franciák hagyományos és meghatározó súlya Európán belül megint csak némiképp leértékelődne, de Magyarország vonatkozásában azt jelenti, hogy egy Európában nagyon komolyan veendő szereplő jelenik meg tőlünk keletre. Ami pedig az ukrán belpolitikát illeti, ha ezzel a vezetéssel az ukránoknak sikerül visszaszerezni a területeiket, és kialakítani egy olyan helyzetet, hogy a világ oroszok vereségét lássa ebben a történetben, az olyan politikai és erkölcsi erőt adna az Zelenszkijéknek, amit ha okosak, és nyilván a nyugat ebbe az irányba fogja őket terelni és biztatni, akkor azokat a meglévő oligarchikus jegyeit az ukrán belpolitikának, ami még mindig ott van, a korrupciónak azt a sok mindent, vagy szinte mindent átjáró jellegét, ezeket megpróbálnák letörni, mert volna hozzá politikai és erkölcsi súlyuk és erejük. Ha ezt megteszik, akkor ez a győzelem nem csak katonai győzelem lenne, hanem politikai és erkölcsi győzelem is. Még egyszer mondom, ha ezt végigviszik, ez az esély felkínálkozik számukra. De nem akarok olyan illúziókat kelteni, hogy biztos ez történik, mert a győzelem egy ilyen nacionalista eufóriát is elszabadíthat, amit nem kívánok. Nem kívánok az ukránoknak sem, mert ezt a győzelmet játsszanák el. Nem kívánok egyetlen egy ott élő kisebbségnek sem. És azt gondolom, hogy ez azért sem lenne nagyon jó, mert Ukrajna keleti részén az ott élő etnikai oroszok közül nem tudjuk pontosan, de inkább a többség tűnik olyannak, amelyik lojális maradt Kijev iránt. És hogyha lojális maradt ezekben a borzalmas hónapokban, akkor ezt a lojalitást a háború után, a konszolidálódás időszakában honorálni kell, felül kell vizsgálni a kisebbségpolitikát, a nyelvpolitikát, az oktatáspolitikát, mert ezek az oroszok bizonyították, hogy lehet, hogy kettős identitásúak, tehát egyszerre kötődnek az ukrán és az orosz kultúrához és nyelvhez, de ezt a kettős identitást az oroszoknak egy háborúval nem sikerült Oroszország iránti lojalitással fordítani. Ezt honorálni kell. És bízom
bízom benne, hogy ez a fajta józanság fogja a győztes Ukrajnát jellemezni, de ez csak remény és vágyakozás. Hát majd kiderül, hogy így lesz-e. Hát köszönöm szépen, hogy ilyen tartósan itt voltál, megint sok összefüggésre mutattál rá, és én mindig ilyenkor abban reménykedem, hogy azok is, akik előítéletesen gondolkodnak, van néhány ilyen nézőnk és hallgatónk, legalább nyitva tartják az eszüket meg a fülüket, és bejut az is, ami nem feltétlenül vág egybe a meggyőződésükkel, hanem is a tudásukkal. Köszönöm szépen. Én köszönöm a meghívást. Önöknek pedig azt köszönöm meg, ha elismerik műsorkészítésünket és támogatják a podcastünket, vagy a Patreonon keresztül, patreon.com Friderikus Podcast, ez a címünk, ha ezt beírják, akkor megtalálnak bennünket, és itt rendszeres juttatásban részesíthetik munkavégzésünket, vagy ha úgy egyszerűbb, a YouTube-on a képmező alatt jobbra található a köszönet gomb, ha arra kattintanak, előállnak a támogatási formák, amelyekkel élhetnek. OTP Travel, mert biztosan utazik. Az előbb azt elfelejtettem nyomatékosítani, hogy a feliratkozásra kattintásuk is fontos számunkra, hogy gyarapodjon közösségünk, arról nem beszélve, hogy feliratkozva minden esetben értesítést is kaphatnak frissen felkerülő tartalmainkról, de csak abban az esetben, ha a feliratkozás gomb mellett a kis csengő ikonra is rákattintanak. A jövő héten már javarészt szórakoztató műsorszámokkal gyarapítjuk a YouTube csatornánkon az egykori tévéműsoraink visszajátszásának sorát. Nézzék, kövessék ezeket is, mert szórakoztató és intellektuális gyöngyszemekre is akadhatnak. Mához 2 hétre, csütörtök este 8-kor pedig új témával, új vendéggel jövünk. És köszönöm, hogy sok százezren vannak, akik rendszeres érdeklődésükkel visszaigazolják munkánk értelmét.